Számítástechnikával, mint olyan, már egész fiatal. Tehát most ilyen 81-82-ről beszélünk, még semmi nem volt, de már akkor az ilyen jó kis kocsmákban, meg ilyenekben már voltak konzolok. Ugye ez a Galaga, Donkey Kong, stb. Ezek ezek. És hát azokra rájártunk elég erősen. Ott kialakult már egy ilyen függőség kvázi, hogy már kerestük, hogy hol vannak. És egy gond volt, hogy azért az sok pénzbe került, mert ilyen 10-20-asok alapján elmentek ilyen nagy pénzek, úgyhogy azért annyira nem sokat jártunk, mint szerettünk volna. És akkor jött 83-ba, ugye apám olyan helyen dolgozott, hogy ő ilyen futárszolgálatba gyakran járt nyugatra. És onnét hozott be aztán a 83-ban egy C64-et, és akkor az úgy megkaptam, hogy a C64, az Isten, érted? Tényleg volt rajta 2 vagy 3 játék, amit így kaptam hozzá, de egyébként meg úgy nagyon nem, és akkor kijátszotta magát az ember, ez egy kicsit unatkozott, de akkor ment ez a TV Basic sorozat, nem tudom, hogy mennyire maradt ez meg, és akkor az ember elkezdett pötyögni, hogy na jó, Basic, és akkor oké. Csináltam kis programokat, számkitalálós, és akkor így szépen haladt ez előre, de eléggé éreztem a korlátait ennek a dolognak, mert ugye Basicbe az a pár játékot, ami megvolt, ilyen autóverseny, ilyesmi, így kaptam innen onnan, az azért Basicben nehéz lett volna reprodukálni, ugye, és akkor egy kicsit gyanús volt, hogy akkor ez nem lesz így elég, de ez így folyt, mit tudom én, 8. végéig, és utána a Műszibe voltam nyári munkán. Ez gyakorlatilag nem tudtak 14-15 éves gyerekkel mit kezdenek. Jó, beraktak a számítógép központba, hogy ott akkor jól el leszek. És ott ilyen, még a C64 előtti gépek, tehát ilyen CBM 2-es, meg ilyesmik voltak. És akkor azokon ott szórakoztunk, és ott ismertem meg az Indiánt, tehát a Szabó Zsoltot, és ő hozott nekem, hogy játékokat így elkezdtem így bekapcsolódni ebbe a körbe. Akkor még szó nem volt itt semmi extráról, csak így az Indián, meg még egy barátom, így össze jártunk, hozott nekem ezt-azt, milyenek, egy tök jó volt. És akkor én már akkor ott tartottam, hogy akkor már úgy kezdtem belenézni, megpróbáltam belenézni, hogy mi történik valójában egy ilyen, akkor ott egy játék, vagy valami, vagy legalább egy ilyen demót. Ugye a játékok előtt voltak intrók, és akkor azt úgy megnéztem be, de jól, ilyen szép színes képek, stb. Az még meglehetősen primitív dolgok voltak. Tehát egy kép, meg egy scroll, vagy valami ilyesmi. És úgy megpróbáltam szétszergetni, megvettem a C64 gépi kódú programozása című könyvet, és akkor azt ugye már betéve fújtam, mert azért itt úgy kell ezt elképzelni, hogy az ember hazamegy az iskolából. Nyilván én érettségi előtt körülbelül úgy voltam ezzel a dologgal, hogy a tanulás az annyit jelent, hogy a leckéket lemásolom óra előtt. Tehát gyakorlatilag hazamentem az iskolából, akkor ültem le a gép elé, és nyomtuk. Úgyhogy így elég jól haladtam, de hát azért elég nehéz volt visszafejteni kódokat, mert nem nagyon voltak eszközök, és akkor a középiskolában volt egy évfolyamtársam, aki nem tudom honnét került így bele ezekbe a dolgokba, de ő hozott nekem egy cartridge-et, azt nem tudom, hogy tehát ugye C64-en voltak játékprogramok, stb. Mindenféle alkalmazások, úgy meg lehetett őket venni, hogy cartridge volt, csak bedugtad a gépbe, nem kellett töltögetni, mert mindenki akkor még ugye a Magnóval szórakozott, nekem volt flopim, de hát arra alig volt valami, ugye. És az embernek játékok kellettek, akkor olyanok voltak, hogy elment mondjuk, ilyen valami nagy rendezvény volt mondjuk az Orci Parkban, arra emlékszem, és akkor ott elment, és akkor kazettán kaptál játékokat, és akkor azokat lehetett, utána átmásoltam lemezre, stb. Így gyűjtögette az ember, de nagyon nehéz volt ez az egész. És az a cartridge gyakorlatilag ez úgy működött, hogy egy monitorprogram volt rajta, tehát azt bármikor tudtam reszetelni vele a gépet,
és megnézni, hogy adott memória területeken milyen programok vannak, és akkor ugye elkezdtem szépen összebogarászni, ugye addigra már megértettem, hogy működnek dolgok, csináltam egy ilyen egyszerű demót, és erre az Indián teljesen kiakadt, hogy de jó, egy ilyet, és akkor ilyeneket kéne csinálni, és akkor úgy, hogy akkor menjek el, van egy ilyen klub, az a Csokonai, gyakorlatilag ő vitt oda. Úgyhogy ez úgy működött általában, hogy ez így péntekenként volt ez a Csokonai. És akkor suli után hazamentünk, ledobáltuk a cuccokat, elbumlisztunk a Mexikói útra, onnét még busszal, mert ez kim volt 15. kerület világvége. Te úgy tűnt, hogy ez a világvége. És akkor ott ilyen hosszú asztalok voltak, szépen mindenki ilyen számítógépek, nem tudom, hogy saját egyébként, szerintem a legtöbben a saját gépüket hozták, és akkor ott ment így a cserebere, meg ilyenek, és akkor így, de érdekes, tök jó. És ott megismerkedtem egy csomó emberrel így ebből a dologból kifolyólag, és általában ezek ilyen, nem is tudom, persze nagyon jó volt, hogy mindig volt ez a csereberélés, meg ember új programokat kapott, egy idő után már mi vittük az új programokat, mert ugye, hogy bővült az ismeretségi kör, egyre több helyről jöttek be, és ha az ember kapott egy programot, akkor persze bevittük rögtön a Csokonaiba, ott osztogattuk, egyébként teljesen ingyen, tehát ezt le kell szögezni, hogy én gyakorlatilag soha egy fillér hasznot ebből nem csináltam. Voltak egyébként emberek, akik pénzért másoltak szerencsétlen gyerekeknek, és azokat nagyon utáltuk. Tehát azokat próbáltunk távolságot is tartani tőlük, és akkor mindig, hogyha jött valami, akkor így terjesztettük, és ugye az volt a lényeg, inkább ez egy olyan dolog volt, hogy az volt a menő, aki minél több új játékot tudott, ugye? Szerencsére így bejött a képbe a Sátán, ugye, már most ugye becenevekről beszélünk, ne akadjon ki senki, akkor ez olyan menőnek tűnt. Molnár András, ő kint élt Németországba, édesapja kiment dolgozni, és ő meg a bátyja mentek vele. És neki azért jóval nagyobb rálátása volt ott a dolgokra, sokkal több anyagot tudott szerezni, ráadásul az egyik legjobb programozó, akit ismerek, úgyhogy elég sok játéknak a másolásvédelmét föl is törte, és ugye ez már a Németországban már akkor is necces dolognak számított, de itt Magyarországon senki nem foglalkozott vele. Úgyhogy szépen ő ott legtörögette, elküldte nekem, vagy a TSS-nek, és akkor gyakorlatilag így jöttek be a játékok. És amit mi csináltunk, ugye ott jöttem én például be a képbe, elég sokszor, hogy mindig, hogyha bejött egy játék, ugye az nem volt mindegy, hogy ki hozta be, mert ugye az volt a menő, aki behozta. Tehát itt mutatni kellett, hogy én vagyok a Májer, kellett elirakni egy intrót, hogy tessék, volt még játék, hogy 3-4 intró volt, ugye, hogy több kézen átment, akkor szépen az ember nyomogatta a space-t, hogy milyen kezdődjön már játék. A lényeg az, hogy ilyen import intrót mindig eléraktunk, és akkor azokat én csináltam meg, ezeket az intrókat. Ugye, így a csapatból ott helyben viszonylag én programoztam a legjobban. A Frombak Zoli, a TSS is jól programozott, de ő éppen akkor meg katona volt. Ugye hát akkor még előfordult az emberrel, hogy elvitték katonának, tehát ilyen kellemetlen dolgok voltak. És ezeket az import intrókat csináltam. És már egy idő után nem is az volt a lényeg igazából, hogy játsszak ezekkel a játékokkal, hanem hogy olyan, tehát megjött egy játék, kipróbáltam, tök jó, és akkor inkább azon ment el az idő, hogy minél jobb import intrót csináljunk, de olyan dolgokat, hogy meglátják az emberek, akkor essen le az álluk el, hogy most azt, hogy megy egy scroll, meg én vagyok a menőjenő, az már senkit nem érdekel, tehát itt már nagyon szép ilyen raster csíkok, aztán kivittük, ugye a keretre kivittük a scrollt, tehát olyan dolgokat csináltunk meg, kihasználtuk azokat úgymond hibáit a C64 hardvernek, ami a tervezők nem gondolták, hogy ebből bármi baj lesz, mi meg tök jó tudtunk ebből meríteni. Ez így ment egy darabig. És akkor jött az András, a Sátán, ő
azért a gyökerei itt voltak, tehát a barátok, mindenki. Ő már egyébként mielőtt még kiment volna Németországba apjával, ő már ott a kompániában, az Almási téren már ott mozgolódtak a Frombach Zolival, a TSS-sel, tehát ők már onnét ismerték egymást. És ugye amikor kiment, azért ő még gyakran járt haza. Tehát minden iskolai szünet ott azért elég sok volt, mert ugye a Németországban akkor is pünkös szünet volt, húsvét, rengeteg, minden iskolai szünetbe ült föl a vonatra, jött haza, vagy jött a bátyjával. És amikor egyszer jött, akkor ott volt éppen péntek, stb., hogy na, akkor menjünk el a Csokonaiba, és akkor mutassuk meg az Andrásnak, hogy megy, meg minden tök jó, nagy buli lesz. Egyébként is akkorra már ez a Csokonai dolog, ez nem csak abból állt, hogy elmentünk a Csokonaiba, és akkor ott szveppeltünk, meg poénkodtunk, meg az összes többi, ugye amikor összejön már egy csapat, akkor már ezek mennek, hanem mindig ilyen rituálésszerűen utána fogtuk magunkat, bementünk ugye a belvárosba, és akkor ott volt az a City Grill, vagy nem tudom, még akkor ilyen, volt egy mellett egy nagyon jó cukrászda, ott mindig ettünk, meg elmentünk a Zodiákba pizzázni, tehát ilyen, ezek a dolgok voltak, és akkor egy ilyen hétvégét így meg akartunk szervezni. Jó, mondom, jöjjön, de a Csokonaiba ott nagyon-nagyon kemény vonalas volt, tehát volt mindenkinek ilyen kis belépője, névre szóló, és csak azzal lehetett bejönni. Ki nem volt belépő, az ott az előtérbe leülhetett, nézte a Police Academy 23. részét, nem tudom, és akkor gyakorlatilag a jóból kimaradt. És akkor simán mondom, mi baj lehet, hát most bementem, szépen kicsempésztük az Andrásnak az én igazolványomat, ő is bejött, és akkor egy 20 perc múlva jöttek már, hogy fülön csípni, hogy hoppá, hát ez micsoda visszaélés, meg hát itt össze fog dőlni a világ, és mondom, de hát az Kínnél Németországban tőle jönnek az dolgok, hát hagyd lássam már minden, nem, nagyon kemények voltak, kiraktak minket abba a pillanatban. Jó, mondom, semmi baj. Onnantól kezdve minden egyes intróban benne volt, hogy fuck Csokonai. Tehát nyilván ez egy ilyen, hát nem akartak ők rosszat, csak kicsit ők komolyabban gondolták ezt, mint a fiatalok sose gondolják olyan komolyan, én is látom, hogy szerveznék én is valamit, biztos, hogy gondolom, ez milyen komoly dolog, és hogy de akinek szervezem, ő meg csak a jót látja benne, ő nem foglalkozik ilyenekkel, úgyhogy na mindegy, kidobtak akkor Csokonaiból, úgyhogy onnantól kezdve én nem jártam, maximum utána az Odiákban, meg a többi. És akkor onnantól kezdve még inkább ráálltam arra, hogy akkor jó, akkor most akkor eddig voltak az intrók, akkor csináljunk demókat. Ugye az még egy viszonylag új, hogy demók így jöttek már be nyugatról, és akkor ugye pont az volt benne a jó, hogy azokat a trükköket ezekből a demókból lehetett ellesni, az például, hogy oké, hogy én mondjuk csinálok egy scroll, de az olyan hülyén nézett ki akkor is már C64-en, hogy ugye ilyen keretbe volt foglalva az egész. És egyszer csak látjuk, hogy nézd oda, teljesen a képernyő szélétől jön, az hogy csinálta? Na hát akkor nyilván akkor ugye cartridge néztük, és akkor megtanultuk, hogy kell időzíteni ezeket a raster megszakításokat, hogy pontosan minden ott történjen a képernyőn, ahol mi akarjuk. Végül is azért csináltuk ezt, hogy mi is meg tudjuk mutatni, hogy mi is meg tudjuk csinálni, mi is vagyunk olyan faszagyerekek, hogy ilyen bármilyen trükköt meg tudunk, nem tudom, 50 sprite egyszerre a képernyőn, amikor a C64 hardware csak 8-at támogat. Tehát ezeket mindet mi is megcsináltuk. Így tudat alatt egyébként mondom, ez ment csak, hogy ki a fasz a gyerek, de lényegében ezzel megágyaztunk annak, amikor később már majd tovább léptünk játékfejlesztésre, azért azokat a dolgokat ott be tudtuk vetni elég szépen. Na mindegy, a lényeg az, hogy akkor átálltam ezekre a demókészítésekre, és akkor már csapatokba szerveződtünk, mert akkor úgy volt, hogy addig volt a HIK, meg a TSS, meg az Indián, meg a többi, és akkor voltak ezek a nick neveink, amiket mi ezzel kommunikáltunk, tehát ott nem Almási János ment oda, hanem a HIK. Még most is, ha fölvön bármelyik ilyen haveromat, akkor hello HIK. Tehát ez teljesen beépült a tudatba, de akkor már úgy voltunk vele, hogy oké, akkor most már együtt dolgozunk az Andrással, akkor miért ne csináljunk akkor ebből egy csapatot, mert akkor a nyugaton is szerveződtek ezek a csapatok, a Fairlight, meg az összes többi, akiket így nagyon csodáltunk, mert tényleg hihetetlen jó dolgokat csináltak, és akkor
megcsináltunk ilyen csapatokat, hogy mindenkinek megvolt a része benne, hogy volt a grafikus, ugye, aki szépen tudott így kis pixel grafikázni, volt, aki a zenét csinálta, volt, aki magát a kódot, és volt egy csomó, aki meg ugye arról gondoskodott, hogy mindig legyen játék, amire rá lehet rakni azt az intrót, ugye? Mert hiába csinálunk mi akármilyen, a demókat lehetett csinálni, de igazából azért még mindig az volt, hogy jó, hát azért jöjjenek az új játékok, és rakjuk elé az intrókat is. Úgyhogy így szépen összeálltak így a csapatok, aztán ezek variálódtak, tehát nem egy konstans dolog volt, ez mindig variálódott, hogy most kivel, meg mint akkor most ezzel működünk együtt azzal. Mindig ugye, hogyha olvasta az ember a scrollokat, akkor onnét ki lehetett ezt bogarászni, hogy most éppen mi a helyzet. És ez így szépen ment. Addig, amíg már ugye a demókból is úgy kicsit kifáradtunk, és akkor gondoltuk, akkor most már csinálunk játékot, csak ugye hát a játéknál mindig azért az egy jóval komplexebb projekt, ott ötlet kell, csomó minden. És az egyik, akkor voltam, 17 éves voltam, és akkor a húsvétkor pont otthon volt megint az András, és akkor mondta, akkor csináljunk egy játékot, most akkor menő volt a Tron című film, akkor megcsinálunk egy ilyen játékot, jó. És akkor gyakorlatilag egy éjszaka alatt lekódoltuk a Raster Runnernek a teljes lényegi részét. Ugye ez a szokásos, ugye 2 motorral mész, bekeríted a másikat, húzod magad a vonalat. Tehát nem volt annyira eredeti az ötlet, viszont nagyon-nagyon arra figyeltünk, hogy azt, ahogy már megszoktuk, hogy mi hogy kódolunk. Tehát, hogy ott nem lehetett ilyen úgynevezett ricogás, vagy azt ugye angolul glitch. Tehát amikor így gyorsan történnek a dolgok, nem lehetnek ilyenek benne, mert az úgy rontja a játékélményt, úgyhogy tényleg az időzítéseket mindent úgy megcsinálva nagyon szépen kidolgoztuk. Igazából a játéknak az alapja az megvolt egy éjszak alatt. Emlékszem, hogy ott tök jó volt, mert nálunk voltunk, és akkor anyám jön be reggel, és akkor Andrástól kimondja, hogy te már megint itt vagy? És akkor mondom, nem, megint itt volt egész, még nem aludtunk. Akkor ez így elment az idő. De egyébként az nagyon jó volt, tehát mi programoztunk, András csinálta a kód egy részét, akkor utána én csináltam, közben jöttek az indiánék, átjöttek, akkor hoztak, mutattak, akkor már kezdődtek ezek a kalandjáték típusú dolgok, ugye Maniac Mansion, meg az összes többi ilyen, ami utána egyébként eléggé rá is kattantunk. Azokat hozták, demozták az új játékokat ugye közben meg kódoltunk. Az András hozta Mars Csokit, meg a Prince Rollét, és akkor ugye ezek ilyen nagy dolgok voltak akkoriban még, és akkor azt tömtük, meg kódoltunk. Úgyhogy ezek voltak. És aztán ez megvolt, András is elvitte a kódot, én csináltam hozzá intrót, meg megcsináltam ugye az elején ezt tehát azokat, ami kellenek a kiegészítők, ugye a játékválasztás, a high score table, akkor a stáblista, ugye 2 voltunk benne, meg a grafikát szépen kifinomítottam, csináltam kezdőképen, stb. Ő meg otthon megcsinálta magát ugye az egésznek azt a lényegi részét, magát az algoritmust, hogy hogyan a géppel, ha játszol, akkor abból hogy lesz végül is játék. Tehát, hogy a gép intelligenciáját 3 nehézségi fokozatba, tehát nagyon jól megcsinálta. Összeraktuk, és akkor elkezdett vele kilincselni, és el is tudta adni, a Virgin Mastertronic megvette. És az egy hatalmas dolog volt, hogy akkori szinten, ugye 5000 márkát fizetett a Virgin Mastertronic ezért a játékért, az hihetetlen pénz volt. Ugye, tehát és hát annak ugye elosztottuk, valamennyi rész az enyém volt, és megbeszéltük Andrással, hogy tök jó, mi legyen vele, de hát most ugye fiatalkortunk, most a pénz önmagában nem boldogít, úgyhogy gyakorlatilag megbeszéltük, vett nekem egy Amigát, és akkor amikor legközelebb jött, akkor hozta az Amigát, és akkor tehát így előre tudtam kvázi lépni, és utána aztán a demóírást lassan úgy le is építettem, akkor már jött az érettségi, stb. Úgyhogy akkor elkészítettem a Quid demót, ami ugye az utolsó demo, amit csináltam, és onnantól kezdve, amikor épp nem tanultam, akkor meg játékokat fejlesztettünk. De hát
azért ez nem úgy ment, mint mondjuk a Novotrade-nél, tehát így nem úgy volt, hogy jött egy projekt, mindenféle kidolgozott, és akkor az emberek ilyen részegységeket csinálnak, nem, ezek ilyen egyemberes, tehát ezek a tipikus dolgok, hogy jött egy ötlet, és akkor megcsináltam hozzá a grafikát, a zenét, a mindent, és akkor azt próbáltuk eladni. De hát a vevők azok igazából ilyenek voltak, ilyen, amik akkor indultak, ezek a floppy magazinok például, és Németországban is ezek akkor mentek, úgyhogy az András szerint megint brokerkedett, és is sikerült így például eladni játékokat. De ezt tényleg úgy képzeld el, hogy ugye fejlesztettünk, és Amigán is, ugye, hát akkor még floppy volt Amigán is. És volt olyan, hogy megcsináltunk a Frombach Zolival egy játékot, ő megcsinálta C64-re, megcsináltam Amigára ugyanazt. Egy ilyen nyerőgép szimulátor, szóval nem ez a rendes Fruit Machine. És aztán ugye elfelejtődött, András úgy kilincselt fel, és akkor jött azért, úgy megvennék. Mondom, tök jó, akkor váljunk, akkor itt hol a forráskód. Hát lehet arra a lemezre rávettem valamit, bocs. És gyakorlatilag egy éjszak alatt újraírtuk azt magát a forráskódot. Ugye az algoritmus volt a lényeg, én már tudtam, hogy mit kell csinálni. A Frombach Zoli kinyomtatta a C64-nek a teljes assemblyét, és akkor az alapján gyakorlatilag átírtam, hogy ugyanúgy működjön a kettő, és akkor így el tudtuk azt is adni megint. És akkor abból meg lett hifi torony, meg PC, egy 386-os, és akkor így szépen így haladgattunk ezekkel a dolgokkal, de akkor már ugye, akkor kezdődött nekem az egyetem, akkor egyre kevesebb időm lett, mert az egyetemen már ott kellett tanulni, fenelje meg. És akkor az ment, hogy ugye ez a társaság megmaradt, már úgy azért ezek a swappelés, meg ilyesmi, az kicsit lejjebb épült, akkor már átvették ezt a fiatalok, hát nyilván ugye a Mr. Wax, FBI, meg ilyen, ők nekünk olyanok voltak, hogy amikor először megláttam, ilyen kis gyerek volt, és mondom, jó van, hogy menjél, vegyél egy ufát. Tehát, hogy úgy nem is vettük őket komolyan, aztán ők szépen azért, ők viszont komolyan vették magukat, és szépen tök jól fölépítették ezt az egészet. Ugye az elején így elkezdtünk együtt dolgozni, azt én már mondtam, hogy kilépek, és ők csinálták tovább, és egyébként tök jól menedzselték ezeket a dolgokat. Mi meg inkább elmentünk ebbe a programozós irány, stb. És olyan projekteket csináltunk, például a CBM volt ebbe az ász, mert ő már elektronikában is egy kicsit jobban otthon volt. Ugye akkor én még csak kezdtem ezt az egészet az egyetemen. És azért is sajnálom, hogy mondjuk a CBM most nem lehet itt, mert ugye már kinél Amerikába, Kaliforniába, és hasonlóan ilyen beágyazott rendszerekkel foglalkozik, mint én most. Tehát ő csinált egy olyan hardware-t PC-re, hogy gyakorlatilag PC-ben volt egy kártya, és akkor pár szalagkábel átjött az Amigának, volt egy system port, amin gyakorlatilag a teljes hardware-t el lehetett érni, a processzort haldva lehetett rakni, tehát le lehet állítani, és a teljes memóriát elért, mindent elértél, és csináltunk egy olyan fejlesztő rendszert, illetve a CBM csinálta, én meg gyakorlatilag, mivel ott mindig nála legyeskedtem egyetem után, ezért én is be tudtam ebbe kapcsolni, hogy Amigára úgy fejlesztettünk már utána a játékokat, hogy mindent PC-n írtuk, az assembly-t, mindent, ott lefordult, és ez a hardware áttolta a gépbe, és tudtál vele dolgozni. Nagyon nagy könnyebbség volt, mert addig mindig úgy dolgoztunk, hogy C64-en is, meg Amigán is, hogy ott volt kis turbo assembler, és akkor az ember megírta a kis programját, lefordította, de a turbo assembler is csomó helyet foglalt a memóriába, ugye a végén már ugye olyanokkal kellett sakkozni, meg optimalizálgatni, hogy férünk el a memóriába. Nagyon nem volt mindegy, hogy most akkor benn van az assembler, vagy nincs bent az assembler. Általában úgy oldottuk meg, hogy a zene meg a grafikának a moduljai azok voltak ott, és akkor az ember lefordította a kódot, gyorsan oda betöltötte a zenemodult, vagy akármit, és akkor úgy tudta indítani. És ezzel a hardware-rel viszont ezt teljesen kiküszöböltük, olyan volt, mint a manapság egy virtuális gépen fejlesztene az ember, tehát hogy teljes kontroll volt az Amiga fölött. Aztán én ott kapcsolódtam ebből a dologból, hogy ugye amikor már megvolt a PC, azért én a PC felé is orientálódtam, és ott is elkezdtem dolgozni. Akkor már nyári munkán voltam olyan helyeken, ahol DBase-be kellett programozni, és akkor az ember ott is mindig felszedte a kis tudás morzsákat.
Úgyhogy egyik barátom, aki nem volt ebbe a bizniszbe így benne, tehát ebbe a szveppelés meg ilyesmibe, viszont voltak kapcsolatai újságoknál. Ő volt, hogy hozott egy olyan munkát, hogy kéne a Reader's Digestnek csinálni a hirdetési felületeinek a menedzselésére egy programot. És akkor ebbe belekezdtünk, csináltunk egy kis BT-t, és akkor ez már így egyetem alatt így elkezdtem ezt így erre átnyergelni, és akkor úgy gyakorlatilag így a C64-es meg egyéb témák, amíg az így elmaradtak. És akkor így lettem PC-n programozó egy ideig. Aztán, amikor elvégeztem az egyetemet, akkor úgy voltam vele, hogy azért ugye egy mikroelektronika szakon végeztem, amivel nagyon nehéz elhelyezkedni, mert ugye Magyarországon nem volt mikroelektronikai ipar. Ugye műszer szakon könnyebb lett volna, de nem volt baj, mert azért tanultam olyan tárgyakat az egyetemen, amivel utána el tudtam úgy indulni, hogy egy biztonságtechnikai cégnél lettem ilyen fejlesztő mérnök, különböző eszközöket fejlesztettünk, és akkor így gyakorlatilag így elmentem ebbe a beágyazott rendszerek irányába, úgyhogy mind a mai napig ott vagyok, a 23 éve. Ja. De hát ez csak az a furcsa, mindig így az emberek megtalálnak, így te vagy a hík, így tudod, hogy a mega demo, meg ilyenek, és tudod, ez nem volt olyan nagy, ezt egy hét alatt csináltam. Tehát hogy így furcsa egy kicsit, hogy így emlékeznek az emberre. Jó, de hát igazából nem tudok vele nagyon sokat mit kezdeni. Akkor ott a helyemben bárki azt csinálta volna. Tehát ugye, csak ugye nem mindenkinek volt lehetősége egyébként, ez ebbe a szép, hogy valahogy úgy sikerült belecsöppenni ebbe az egész dologba, hogy ti tudtunk így bontakozni. Ugye akkor 80-as években azért az nem volt általános, hogy bemegyek a boltba és veszek egy C64-et, mert akkor azért még nem úgy mentek itt a dolgok, tehát én 83-84-ben. Tehát eleve kellett egy olyan lehetőség. Utána meg eleve kellett az, hogy pont összetalálkozzak azokkal az emberekkel, akik elvittek oda, ahol egyáltalán volt ilyen élet. Mert addig tényleg az volt, hogy a 2-3 játékomhoz, amit kaptam így a géphez, az így évente egyszer vagy kétszer volt lehetőség, az ember elment ilyen helyekre, mint a valami kultúrházba, de amikor nyílt napok voltak, és akkor tök jó pár programot lemásolt ugye kis kazettára, és akkor ezzel lehetett szórakozni. De hát ehhez képest mondjuk a Csokonaiban hatalmas élet volt. Tehát az hozzátartozik. Kár, hogy kidobtak. Az elején, amikor elkezdtünk, én is játszottam, és tök szívesen játszottam, nagyon jók voltak ez az autóversenyprogram, például a Pit Stop, ugye? Az egy ilyen nagyon klasszikus, és nagyon tetszett. Csak az a baj, hogy mondom, de jó, ilyet én is csinálnék, és egy végtelen leegyszerűsített változatát akartam csak megcsinálni, hogy mint amikor éjszakai vezetés van, tudod, és ugye azok a kis, csak az út két szélén, ugye, hogy kanyarogsz, hogy mennek azok a kis kockák. És az a helyzet, hogy ugye a basic, hát megcsináltam, de hát borzasztó volt. Tehát gyakorlatilag az egy élvezhetetlen szar volt. És mondom, nem elég gyors, nem elég jó. Oké, meg tudtam csinálni utána assembly-be, mert megértettem, ugye az egyébként egy alapkönyvecske volt, az a C64 programozás gépi kódon, egy ilyen fehér-piros kivitel volt, nem is emlékszem most milyen kiadónak a gondozásában jelenleg. Volt egész sorozat ilyen C64, meg nem csak C64, egy csomó mindennel kapcsolatos, de többek közt ez is. Abba végre benne volt egy ilyen regiszter táblája, ugye tehát nem csak az volt benne, ugye, hogy mik a gépi kódutasítások, meg hogyan, tehát hogy épül föl egy kód, hanem ugye az benne voltak azok a koprocesszoroknak a regiszterei, ugye a SID-nek, a VIC-nek a regiszterei, amivel mondjuk be tudod állítani a képernyőnek a színét, meg a hangokat tudsz generálni. Tehát ezek a dolgok, ugye persze Basicbe is ment ezekkel a pókokkal, meg píkekkel, de azt inkább hagyjuk, tehát annál azért már egy idő után mindenki magasabb szintre vágyik. És akkor megcsináltam ugyanezt gépi kódba, de még mindig nem volt az igazi, mert ugye csak karakterenként tudott lépni ezek a
ahogy az út halad, ugye ezek a foszforeszkáló kis macskaszemeknek a emulációja, az nagyon darabos volt. Ugye, mert azt a finom eltalált, a pixelenkénti eltolást, azt nem lehetett olyan egyszerűen. Hogyha grafikus képernyőn akartam volna megcsinálni, akkor meg nagyon lassú. Tehát ahhoz nem volt elég. Hát azért a processzor órájele 1 MHz sem volt. Tehát itt nem úgy gazdálkodtunk a sebességgel, mint mostanában, hogy hány MIPS-es a processzor, azt se tudtuk, mi az. Tehát gyakorlatilag így szépen rávezettem magam ezekre a dolgokra, és ugye az ember kísérletezik a különböző regiszterekkel, és akkor ott volt olyan, hogy tényleg hogy lehet így eltolni, de csak az egész képernyőt. Tehát az egy probléma volt, hogy oké, de tehát az egész képernyőt, ha tologatom pixelenként, ugye, 8 pixellel ide-oda, attól még maga ez a mozgás ugyanolyan darabos marad. És akkor ugye kellett az, hogy na jó, de hát és hogy csinálják? És akkor ugye nem csak én, az összes jobb, tehát az András, a Frombax, mindenki, gyakorlatilag mi már nem úgy, tehát a gépi kódban gondolkodtunk már, tehát hogy annyit tehát azt mondta, hogy írni kell egy programot 6.10-es processzorra, akkor rögtön mondom a mnemonikonoknak milyen kód, tehát hogy LDA A9, tehát hogy mik azok a hexakódok, amiket ahogy gyakorlatilag a gépi kód felépül. Tehát így próbáltuk végigkövetni, hogy akkor oké, ez a program hogy csinálja, így megkeresed ugye az indítási pontját szépen, és akkor elkezdesz használni, és akkor fejted vissza. Tehát ugye ez a reverse engineering, ezt ma is csinálják, de nyilván egyre komplexebb rendszereknél egyre bonyolultabb. Én is csinálom még a mindennapi munkámban is, ma is, hogy vissza kell fejteni egy kódolást, mert valamit meg kell oldani, hogy ugyanolyan tudjak kezelni bizonyos protokollokat, akkor nem mindig adják ki, az ember néha oda nyúl ehhez a dologhoz. Hangsúlyozom, mi nem voltunk hackerek, semmi olyanra nem használtuk ezt a dolgot, ami negatív, mi csak kíváncsiak voltunk. És akkor ez ilyen visszafejtettük, hogy megy a kód, és akkor abból tanultunk, és utána kipróbáltuk, ez tényleg így működik, úgy működik. Ugye rájöttünk, hogy maga a processzor, az párhuzamosan működik a koprocesszorokkal. Tehát miközben a képernyő frissítés zajlik, közben a processzor ott különböző dolgokat tud csinálni. Viszont a VIC-nek volt egy olyan opciója, hogy bármelyik raster sorra lehetett időzíteni egy megszakítást. Hogy azt mondja, akkor adjon egy megszakítást a processzornak, amikor mondjuk a 48. raster sorban van, akkor adott egy megszakítást, a processzorba elindult az interrupt rutin, és akkor tudtad kezelni. Na most arra kellett ugye ezt, hogy szépen vonalanként tudja az ember tologatni akár a képernyőt, vagy karaktersoronként, ugye, ami később scrollokban meg bárhol előjött. Ugye az volt a lényege, hogy egy adott sornál azt mondtam, ide akarom mondjuk a scrollomat, oda kellett egy raster megszakítás, és akkor gyakorlatilag ott átállítottam azt a finom eltolást, ami kell. Utána azt mondtam a következő, mert a képernyő frissítés attól még megy tovább. A következő, ahol azt mondom, hogy ott már nem kell, vagy ott máshogy kell eltolni, ott megint egy raster megszakítás, és szépen egymás után jöttek a raster megszakítások, és mindig ott az ember állította ezeket a paramétereket, és ezzel szépen akár hullámzásnak bármit meg lehetett utána csinálni. Ugye csak hát ezek, ugye magát, amikor az ember megérti az elvet, utána jön az a kreatív rész, hogy akkor mit tudok ezzel kezdeni, de először meg kellett, és azt vissza kellett. Tehát mi is azt csináltuk, hogy hogy csinálta, visszafejtettük a programból. Egyszerűen ennyi. És amikor rájött az ember, hogy na hát, de egyszerű. Tehát ez olyan a keretleszedés például, amiről volt szó. Az is pont ugyanígy, hogy az ember odaidőzítette a raster megszakítást a képernyő utolsó sorára, és ott egyszerűen azt mondta, hogy becsapta a processzort, azt mondta, ugye függőlegesen is el lehetett tolni a képet egy regiszterrel. Azt mondta, egy
pixellel már följebb vagyok, és a processzor a VIC-be benne volt, hogy neki a hanyadik sorban kell kirakni a keretet, tehát onnantól keret, de hogyha azt hitte, hogy már túl van rajta, akkor nem rakta ki. Tehát ez ilyen végtelen egyszerű volt, és akkor onnantól kezdve nem volt keret alul fölül. Ilyen időzítések miatt rá kellett néha segíteni, hogy olyan finomságok, ez is például azok az oldalsó keretet leszettük, az ugyanígy ment, tehát hogy jött a raster, a frissítés, és amikor elérte volna épp a képernyő szélét ugye a sugár, azt mondtuk, hogy ott bejjebb húztuk a képernyő szélét. És akkor nem találta meg, kvázi. Oké, csak ugye ezt utána minden egyes sorban meg kellett csinálni, tehát ott azért elég szűkös idők voltak, ráadásul ugye minden 8. sorban, amikor fetchelte a következő karaktersort, akkor sokkal kevesebb időd volt. Tehát, hogy ott már az már egy trükkösebb volt, és ott azért, hogy stabil legyen, rá kellett rakni, tehát azt is így megcsináltuk, de mindig ricogott. És neki miért nem ricog? Azért, mert rá kellett rakni x darab sprite-ot, 4 darab sprite-ot, és ha 4 darab sprite-ot ráraktál, akkor pont úgy jött ki az időzítés, hogy ilyen hajszál pontosan tudtál időzíteni. Tehát ezek olyan dolgok, amikre szerintem a fejlesztők soha nem gondoltak életükbe, és egyszerűen ilyen próbálkozásokkal, meg ilyenekkel a sok szelíd őrült így éjszakákon át küzdve összehozza, és utána az összes többi ilyen csendes idióta az átveszi és csinálja, ugye? Tehát ez kell valami megszállottság nyilván, de akkor végül is ez volt. Ugye volt, aki foci meccsre járt, meg rockkoncertre, meg inni a haverokkal, mi meg ültünk a gép előtt, és ezt nyomtuk. Tehát ez volt. Most, hogy mondjam, amikor az informatika tanárom, persze ő akkor tudott nekem olyat mutatni, hogy oké, ő lemodellezte mondjuk, hogy a gravitációs tér hogy gyorsít be mondjuk egy adott testet ugye a bolygó közelében, ugye ilyen differenciál egyenletek megoldásait leprogramozta, és ez tök jó volt, de gyakorlatilag magáról a gép működéséről semmit nem tudott hozzám képest. Tehát az, hogy akkor a iskolában, ugye most középiskoláról beszélünk, az általános iskolát az még nekem is annyira kezdet volt, tehát ugye én 84-ben tehát 85-től jártam gimibe, tehát pont nekem ez az időszak, ez a gimire esett. Tehát ott a számítástechnika terem volt, ez egy nagyon jó, mert én a Trefordba jártam, az akkor ugye ELTE gyakorló elit gimnázium, stb. Elég jól felszerelt volt, ami azt jelentette, hogy ilyen HT ilyen ezek a iskola komputerek voltak, volt egy-két Primo, meg volt egy +4, az a tanári asztalnál volt a +4, de most ez úgy működött, hogy a informatika órán, ami volt nekünk mint hetente egyszer, akkor én ott ültem a +4-nél, és valamit genyeztettem rajta, más volt, mint a C64, tehát ott egy csomó minden trükk nem jött be, de azért legalább elszórakoztam vele, amíg a többiek meg Basicben, meg hasonlókban próbáltak összehozni azt a számkitalálós programokat, mondjuk, vagy ilyen bonyolultságú dolgokat, amiket ugye én már a kezdetén túl voltam rajta. Tehát ugye annyira nem volt akkor még ez köztött, már az is, hogy egyáltalán informatika oktatás volt, meg számítástechnika terem, ez hatalmas dolog volt, meg volt számítástechnika szakkör. Tehát, hogy ezek akkora flashek voltak, egy csomó iskolában szerintem nem is volt. Nekünk ez ilyen poén volt, meg időtöltés, meg úgy tök menőnek gondoltunk magunkat, hogy miket meg tudunk csinálni. Ugye a osztálytársaim valószínűleg 90%-ban azt gondolták, hogy de kocka ez a gyerek, ugye? Azért annyiban volt, hogy annyira nem voltunk kockák, mint a mai kockák. Tehát, hogy mondjam, hogy azért nekünk volt életünk is. Tehát, hogy azért jártunk ide, jártunk oda, csajoztunk, ez meg az, de amikor szabadidő volt, akkor azt így töltöttük. Tehát ennyi. Csak mondjuk nem sportoltunk, meg nem, de bár volt, aki sportolt egyébként. Tehát minden belefért. Ott volt például a Panda, akivel szintén csináltam egy játékot, vele Amigára csináltuk meg a Raster Runnert. Azt mondjuk ő csinálta, én csak a grafikát csináltam, a zenét, meg ugye az öccse, aki nagyon jó hallású gyerek volt. Ő például sportolt mellette végig, most is egyébként még mind a mai napig. Tehát, hogy mindenkinek megvolt minden más hülyesége, ez is valahogy az életünk része volt. Tehát, hogy de nem voltunk úgy belezuhanva, mint a mai fiatalok. Én a gyerekemmel is mérges vagyok egyébként emiatt, hogy kicsit szerintem azért van más is azon kívül, hogy nyomkodom a telefon, meg a Xbox, meg a PC.
És ami igazából engem bánt, hogy most már ő is abban a korban van, hogy amiben én voltam, amikor elkezdtem ezt az egészet. De valahogy úgy érzem, hogy az a része nem annyira izgatja, ugye, hogy maga, most akkor csinálnék én is valami ilyet. Mert amikor mi voltunk, azért volt egy olyan mozgatóerő, hogy véges volt azért. Tehát a játékok száma, mindig jöttek új játékok, sőt a végén már egyre több. Tehát amikor már így a csokonai időszak beindult, mindig ott voltak az új játékok, hetente jött 3-4 új játék. Már igazából kedvem se volt mindet kipróbálni. De most olyan dömping van ehhez képest, hogy az embernek az igényeit kiszolgálják. Tehát nincs az benne, hogy nem motoszkál, hogy basszus, valamit csinálnék én. Hasonló lehet, mert ez nem rossz ötlet, de én jobban meg tudnám csinálni. Ez semmi. Ráadásul a mostani játékok mögött már olyan profi gépezet van, hogy nem is. Tehát én akár mekkora ásznak gondolnám magam, nekiülnék egyedül, soha nem végeznék vele. Tehát, hogy olyan profi dolgok, tehát ott külön csapat van már mindenre. Akkoriban mondom, ami nekünk ment, az egyemberes történet volt. A csapat az csak úgy jött össze, hogy a csapaton belül mindenki csinált valamit, hogy azért úgy nem kellett már nekem írni a zenét, mert arra volt jobb. Sőt, a Sátán, az András, ő azt mondta, hogy voltak akkor különböző zene modulok, ugye Future Composer, hogy hívták a másikat, ami a Chris Hülsbecknek volt a zene modulja. Tehát hogy ezekkel mi is tudtunk zenéket csinálni vele, mert megszereztük hozzá az editorokat, de azt mondta, hogy ezek szerint a szarok, és ír egy jobbat, és megcsinálta. És akkor onnantól kezdve, ugye ez a Quality csapatnak a demóiba, abban az András zenemoduljával voltak a zenék. Tehát a saját zenemodulunk volt saját. Ő egyébként ebből később egész jó kis bizniszt csinált, tehát játékokhoz csinált zenét, meg ő komplett játékokat is még utána, amikor én már befejeztem régen, ő még csinált például Flippert, az egyik legjobb Flipper C64-re ő csinálta a Töhivel. Tehát elég komoly dolgokat hoztunk össze, de a C64 szintjén még könnyű volt komoly dolgokat összehozni, a mai szinten már nem megy. Tehát, és lehet, hogy ezért úgy vannak vele a mai fiatalok meg gyerekek, hogy legtöbbjük már el se kezdi, hanem csak lesz más, majd megunom, akkor csinálok mást. Tehát ilyen abszolút felhasználó szintre süllyedtek vissza, ugye, ahogy mi nézzük. De végül is nem lehet mindenki állandóan programozó. Most az is érdekes, hogy ma is manapság már ez a programozó, ugye, hát hány programozót neveltek ki, úgymond. És én mérges is vagyok, mert ugye nekünk még halálra kellett optimalizálni a kódot ahhoz, hogy az tényleg olyan legyen, és nem adtuk ki. Nekem van is, a Mega Demóban van egy olyan szín, ahol van egy glitch benne, egy kis riccenés. És az mérges vagyok mind a mai napig, hogy azt még nem optimalizáltam ki. De akkor már úgy voltam vele, hogy már akkor nem tudom, hanyadik volt, így mert abban több szín volt, és akkor mondom, most már hagyjuk, jó lesz. Ugye, és gyakorlatilag a mai programozók meg már nem foglalkoznak ezzel. Úgyhogy ezért van az, hogy egy C64 szintű hardvert, ha odaadnál ma egy programozónak, aki most végzett, úgymond intézményesítetten tanulta ezt a dolgot, hát az kétségbe lenne esve, szerintem. Mi voltunk a magyar minta. Tehát, hogy igazából amikor ez indult, tehát itt most ilyen 85, tehát nem is tudom, körülbelül. Hát akkor külföldi minták jöttek csak. Tehát ugye mi is úgy, hogy a játék előtt jött a crackereknek az intrói. Mi is szerettük magunkat crackereknek hívni, de azért valljuk be, hogy én összesen talán 2 játékot másolásvédelmét törtem föl életembe. Tehát nem ez volt nekünk, ugyanis mivel hozzánk eljutottak a játékok, addigra már ez le volt szedve. Mi igazából csak terjesztettük itthon így ez a cserebere alapon. Tehát mi ilyen ugyancsak swapperek voltunk, ugye, meg import intrókat csináltunk. Tehát ugye ezekből a crackereknek az intróiból az volt az első, amit ilyet láttunk. Mert ugye most gondolj bele, amikor egy számítógépes játék, mondtam azt a Pit Stop 2, ugye, az volt egy ilyen
az szenzációs, tényleg, de hát ha most visszanézem, hát szánalmas, ugye? Vagy amit én ilyen burger time, hogy ilyen hamburgert kellett összerakni, kis szakács figura jött, de tényleg borzasztó egyszerűek voltak a játékok. Nagyon jól szórakoztunk velük, mert ugye akkor még a játék élmény volt a lényeg, nem az, hogy minden csillogjon és 3D legyen. De amikor egy ilyen játék elé bejön egy olyan intro, ahol ilyen sprite-ok ilyen kavalkádba jönnek, és kiadják a scrollt, meg innen, és akkor lepetézett mindenki, és akkor de jól néz ki. Ugye a vizuális élmény, amit az intro nyújtott, az messze túlszárnyalta magát a játékot. A játékban persze eljátszottál, mert meg volt a sztori, meg volt, de már akkor a crackerek, akik megcsinálták ezeket az intrókat elé, már akkor sokkal profibb látványvilágot tudtak létrehozni, és akkor ezt akartuk mi is lekopizni. Tehát innét jöttek ugye először még csak a raster csíkok, ugye a raster megszakítás, meg az, hogy különböző ilyen mindenféle effekteket csináljon az ember, hogy ezeknek igazából nagy gyakorlati haszna nem volt, csak jól nézett ki. És akkor ebből jöttek utána a demók, ami ugyanerről szólt, hogy oké, akkor most figyeljetek, ki a fasz a gyerek, nézd meg, én ezt is megtudom, és akkor nem tudom hány színben megcsináltam, hogy miket tudok, különböző trükköket, ugye? De meglehetősen öncélú dolog, de jól esett. De mire a játékok elérték azt mondjuk egy ilyen, ahol tényleg már úgy a játék is van profibb, meg tök jó effekteket használtak, meg gyors a játékmenet, meg folyamatos játékmenet, meg ilyesmi, addigra már mi is tartottunk ott kb. De előtte nem nagyon. Tehát előtte úgy volt, hogy csak ilyen intrókba láttál olyan programozási megoldásokat. Ugye? Tehát és akkor azokból ugye megtanultad, és itt Magyarországon pont azért volt nekem valamelyes hírnevem kvázi, tehát itt csak így a csoporton belül én nem éreztem soha, hogy ez országos, vagy bármi lenne, mert nem is ismertem senkit, csak ugye azt a kis társaságot, akibe volt. De ott én úgy mondom, hogy jó programozó voltam, mert én ezeket levágtuk, hogy csinálják, és meg tudtuk csinálni. Mi is tudtunk ilyen látványos, meg szép dolgokat, meg szép színek összehozni, és ebből eredt ez az egész dolog. És utána már, amikor ez úgy már kezdett, úgy mindenki rájött, hogy fú, ez tényleg milyen menő dolog, és akkor kezdett kialakulni ez a demo szín, ami szerintem mind a mai napig van, hát így vannak ilyen árokparti, meg most is hívnak a srácok, hogy menjek már, de ki ér rá 2 napot föláldozni most már az idejéből 50 évesen, ugye, tehát, hogy ezek a dolgok így szépen túléltek, meg úgy önmagukban már evolválódtak, és ott voltunk a kezdeteknél voltunk egy bizonyos minta, vagy legalábbis az, hogy olyan szinten voltunk mi csak minta, hogy hát mi is meg tudjuk ezt csinálni. Tehát így akkor szerintem egyre több ember elhitte, hogy ő is meg tudja csinálni, ugye? És akkor szépen, azért, mert miért ne tudná? Ha bárki odafigyel, belefekteti az energiát, akkor meg tudja csinálni. Engem az Indián azért vitt oda, kvázi, mert ugye én önmagamtól, tehát mindenféle idő nélkül csináltam egy olyan demót, az volt az első demóm, de így én azt csak úgy szórakozásból csináltam, hogy volt egy szép kép, amit én rajzoltam ilyen pixelenként, ugye még az alfa holdbázisból a sasűrhajó, hogyha megvan, azt így megrajzoltam, és volt alatta egy scroll. És már az, hogy scroll tudott csinálni, hát lepet, hát az ember scroll tud csinálni. Pedig jó, így utólag azért nem egy nagy hakni, de ugye nem tudod, hát addig még mindenki ott tartott, amit mondtam neked is, tehát hogy a karakterenként, tehát ugye a léptetés, meg ezek azokat a dolgait a processzornak, amik igazából a VIC tudott, tehát a grafikai processzor tudott, és nem nagyon használták ki eleinte. Tehát mondom, ez nagyon szépen végigkövethető a játékok fejlődésén is, tehát ugye amikor először C64 játékot játszottam, úgy azért úgy az nagyon menő volt, mert tényleg úgy otthon a tévén ilyet, meg innen. De hogyha most összehasonlítottam, akkor egy konzollal, mondjuk egy Galagával. Hát ahogy a Galagában ugye az ellenfél sprite-ok, ugye a űrhajók, ahogy mozogtak meg innen. Hát amire egy olyan játék kijött C64-re, az eltelt kb. 5 év. Tehát, és nem C64-re is meg lehetett csinálni, csak ugye nyilván máshonnan indultak a programozók.
szerintem az Indián úgy vitt oda, hogy akkor épp volt felvétel, mert ugye korlátozott számú volt pont azért, hogy ott ez egy nagy, hát akkor úgy tűnt, hogy nagy terem volt, hogy is volt, hogy volt a fal mellett, ahogy bementünk, balra így volt így a fal mellett, meg így végig a fal mellett asztal, és középen volt még 2 asztal. De ezek ilyen hosszú asztalok, hátul, minthogyha, adj emlékszem, ami színpadféle, vagy nem tudom mi volt, már nem emlékszem, mert igazából oda sose nézelődtünk. És erre ahány gépet ki lehetett rakni, az véges. Ugye, és ahány nézelődő, ilyen szájtátó, meg nyálcsorgató gyerek oda befért, az is véges, mert egy idő után gyakorlatilag már nem láttál volna semmit. És akkor ezt végül is én azt mondom, jó érzékkel próbálták ezt ők korlátozni, hogy az élmény valamennyire megmaradjon, hogy ne az legyen, hogy ott tolongasz, mint egy bitlet karácsonyon, hogy most mi van, értek? De pont ebből adódóan olyan kicsit nyilván ettől lett egy ilyen nem mondom, hogy snob, de egy ilyen zárt körű hangulata. Ugye nagy dolog volt bekerülni a Csokonaiba. Még biztos nagy dolog volt, amikor kicsapták az embert, de nyilván, ahogy ment előre az idő, ugye mindenki látta, meg egyre jobb, egyre több C64, egyre több, ugye voltak spektrumosok is, azt se felejtsük el, meg az összes többi, tehát nem a C64-ről szólt ez feltétlen ez a világ, volt nekem olyan barátom, aki teljes spektrumfüggő volt, hogy az Isten. Tehát, hogy ezek a kis személyi számítógépek, amik elterjedtek, egyre több volt, egyre több embert érdekelt, egyre több ember szeretett volna csereberélni programot, és akkor a Csokonai hirtelen kicsi lett, én szerintem. És akkor lehetett az már, hogy 1 évet kellett várni, de szerintem az már akkor volt, amikor engem kicsaptak. Én meg már nem próbálkoztam újra. Tehát, hogy szerintem exponenciálisan futott ez föl már egy idő után. Ugye. De abból is gondolom, hogy ugye voltak az első bitlet karácsonyon talán nem is voltam, de a másodikon ott voltam, és akkor ott tolongták. Hihetetlen tömeg volt, és nagyon nagy érdeklődés. Úgyhogy hát az sok ember, az biztos, hogy nem fért volna be a Csokonaiba. De egyébként tök jó volt, tehát akkor kezdődött egy ilyen is, hogy ugye jöttek föl vidékről srácok, ugye, direkt emiatt. Tehát, hogy Balassagyarmatról volt egy nagyon rendes társaság, akik jöttek, és akkor csereberéltünk, meg mit, tehát mindig megemlítettük őket demókban, meg ilyenek, tehát ugye tehát, hogy olyan kapcsolatok alakultak ki, amit úgy egyébként most, egy pesti gyerek el van ott, Kispesten laktam, ott ez is egyébként egy szerencse, mert mit ad Isten, az Indián is kispesti volt, ugye az EGS is kispesti volt, ugye a Matusovic Tibi, aki később csinálta a magazint, nem is tudom mi volt a neve, az Amigás ilyen játékmagazint csinált. Tehát ott egy nagyon jó kis társaság volt Kispesten, és én úgy rajtuk keresztül kerültem végül is ebbe bele. Tehát, hogy úgy egy kicsit kinyílt a világ, tehát hogy Balassagyarmatról mondom, meg az ország más részeiről is így jöttek srácok, és akkor úgy olyan kicsit menőnek érezte magát az ember, de mondom, ez egy nagyon szűk körű dolog volt, tehát Csereberénél ugye ez a kasztrendszer, vagy hogy mondjam, volt ilyen, tehát mondom, az Indián volt az, hogy hozta az anyagot, és akkor ez a villantás, hogy figyelj, itt van, mutatta, és akkor mindenki rögtön, mi azt, ez lehet, hogy egy hótputri játék volt, de új volt, és akkor ez olyan hihetetlen nagy dolognak tűnt, és ugye nyilván megvolt úgy egy ilyen rangsor, ugye nyilván a belső emberek rögtön megkapták, oké. És úgy szépen terjedt. Tehát mi sosem kértünk egyébként pénzt érte, de azt azért mondjuk úgy, az ember néha egy kicsit úgy csináltuk úgy, hogy nem adtuk oda rögtön, hanem hogy egy kicsit húztuk oda, hogy keltsük egy kicsit a feszültséget. Akiknek nem szívesen adtuk oda, legalábbis én ott a hátsó részen voltak ők a Csokonaiba a fal mellett, ilyen idősebb emberek, akik jöttek ilyen speedosos flopikkal, mert innen nagyba másolták ott a dolgokat, és amennyire tudom, ők már pénzt is kértek érte, nekik nem nagyon, tehát azok szekretáltuk, úgy mondtuk a játékokat, de hát eljutott hozzájuk, tehát teljesen mindegy. Úgyhogy a Martin volt egyébként egy ilyen nagy játékfüggő, tehát neki minden új játék rögtön kellett, végül is ő ezen a vonalon is mozdult utána tovább, tehát nem volt olyan játékszerem, amit a Martin nem próbált ki. Úgyhogy már egy idő után csodálkoztam is, hogy van erre ideje, de
úgy általában volt, de mindig volt egyébként egy csomó olyan kisgyerek, úgymond ilyen kisgyerek, lehet, hogy korunkban 1-2 évre fiatalabb, tehát manapság már nincsenek jelentőségek, aki ott állt, és akkor ott sóvárogva várta, hogy majd, és akkor úgy volt, általában lemásolta mindenki, ott ment a klub, és akkor a klub vége előtt odaadtuk, hogy tessék, akkor másoljátok, és akkor rávetették magukat, és akkor másolták. Tehát, hogy volt egy ilyen faktor benne, de úgy olyanról nem tudok, hogy valakit letiltottunk volna, vagy bármi. Tehát, hogy mi már csapatosan vonultunk, tehát már a busszal és úgy előtte összeverődtünk, mert ugye a társaság nagy része az így Kispestről jött, ugye ez az irány volt. És akkor megérkeztünk, akkor ott beengedtek, ugye meg kellett mutatni ezt a kártyát, és hát ott rögtön általában már voltak ott olyan ismerősök gépekkel. Tehát én például sose vittem számítógépet ilyen helyre, se bitletkár, sehova. Tehát mindig volt ott olyan ismerős, akinek ott volt a gépe, és akkor az ember hozta az anyagot, és akkor na, tessék, itt van, villantottuk, úgymond. Ez volt a Indiának a kedvenc kifejezése. És berakta, és akkor ott mindenki ott köré gyűlt, ott nézték, hogy új dolog, meg de menő, meg itt tök jó intro, vagy demo, vagy videó, hogy később meg ezek üzenek. És gyakorlatilag utána az úgy elkezdett ott, hogy akkor add ide, ment így utána a másolás. De nem tudom, volt olyan is, hogy csak úgy mentem, és akkor nézelődtem, inkább poénkodtunk, hülyeskedtünk, akkor nem volt olyan extra anyag, de mindig volt valamit nézni, tehát valamelyik gépen mindig volt olyan, amire oda mentél, és akkor kukkoltál, hogy most mi történik. Ugye mivel mindig gépet nem vittünk, nem volt az, hogy állandóan ott ültünk volna valahol, van, amikor odaengedtek, tudod, hogy na, akkor mutass valamit, vagy ilyenek, de én csak úgy jöttem-mentem. Igazából ugye nagyon sokáig nem is tartott, mert kellett menni az Odiákba enni pizzát. Nem, én sose voltam zárásig, tehát én nem is tudom, hogy mikor zárt a Csokonai. Meg nem is tudom, mikor nyitott. Tehát mi mindig csak úgy érkeztünk, jöttünk, mentünk. Tehát ez volt. Tehát a játékimport olyan szempontból fontos volt, hogy ugye a Csokonaiba eleinte, ha oda mentél, most mutattál egy demót, az nem verte ki nagyon a biztos idégot, mindig valami új játék. Tehát úgy lehetett bevezetni magunkat igazából, ez nem volt tudatos szerintem, vagy egy részemről biztos nem, hogy mindig jöttek az új játékok, és akkor az új játékok intróiba tudtam én mondjuk mutatni valami újat. Még igazából mindenkit a játék érdekelt, úgy hosszú távon. De azért úgy jól esett, amikor de jól néz ki ez berakták, ugye, és akkor de jól néz ki ez az intro. Na, hát nyomták a space-t, és ment tovább. Tehát ott nem fordult elő, hogy valaki végigolvassa a scrollt, vagy ilyesmi, mint később, aztán voltak már ilyenek. És aztán emlékszem, hogy maguk ezek a demók, meg ez a quality, meg ezek az már azutána jöttek, amikor engem rég kicsaptak, ugye akkor fordultam inkább a programozás felé. Ott meg olyanok voltak, hogy ilyen házi buli például, és akkor mentünk házi bulira, és ott volt az András is, meg ott volt még egy csomó olyan ember, aki ebben benne volt, Frontway, a Viktor, mindenki. És nem is tudom már milyen buli volt, de volt Amiga. És Amigán ment a CAD demo például. És akkor az egy ilyen digitalizált macska volt, gyakorlatilag mi futott a macska, és közben így forgott a kép, tehát hogy volt egy ilyen 3D jellegű hatása, és akkor Andrással így néztük, és hát ezt megcsináljuk simán C64-re, oké. És akkor szépen leszettük ugye magukat a szkennelt képeket. Hát nyilván át kellett konvertálni C64-re, ugye sokkal kevesebb szín, sokkal kevesebb, kisebb felbontás. Utána azt le kellett optimalizálni, mert nyilván nem fog senki nagy felbontású képeket forgatni. Azt úgy leoptimalizáltuk, hogy karakterkészletekre bontottuk, és akkor programozható karakterkészletekkel. Mindegy technikai megoldás most lényegtelen, de meg tudtuk csinálni, hogy a macska, ahogy fut és forog az egész, az elférjen a C64-nek a kicsi memóriájába. Ugye a zenével, scrollal, mindennel együtt. Tehát, hogy és akkor így csináltunk ilyen demót, és akkor azutána kijutott erről a partiról, és akkor azut elkezdett terjedni. Nyilván ott már a Csokonain keresztül terjedt, vagy bármilyen bejárt útvonalakon, de alapvetően
én amikor már demókat írtam, meg a Quality korszak jött, ugye, amikor már így a Frombach Zolival, meg a Andrással együtt csináltuk ezeket a dolgokat, akkor már nem voltam csokonai is, tehát arról nem tudok nyilatkozni, hogy a demók maguk hogy mentek a csokonaiba. Én ott már csak megcsináltam a demót, odaadtam az indiánnak, ő meg elment és villantott. Tehát ezek így működtek. Ami motivált, az alapvetően az volt, hogy hát talán ugyanaz, mint a minden embert, meg akartuk mutatni, hogy mi tudunk valami olyat, amit nem mindenki. Tehát, hogy valami különlegeset tudunk, ugye? Most azért volt benne egy olyan is, hogy akkoriban még azt gondolta az ember, hogy hát a számítástechnika majd az lesz a jövő, vagy valamilyen szinten az is, és hogy majd ezért bármilyen tudás, amire fölvértezed magad, az majd egyszer jó lesz, és végül is jó is. Tehát ha most úgy veszem, hogy én a mai munkámban ebből mit hasznosítok, hát nagyon sokat. Tehát amikor az embernek mondjuk egy 8 bites processzorra kell írni egy TCP/IP stacket, korlátozott memóriával, meg korlátozott erőforrásokkal úgy, hogy mondjuk 256 szocketet egyidejűleg nyitva tudjon tartani, és kommunikáljon rajta, akkor nyilván azokat a technikákat veszem elő, amikor optimalizálom a kódot. Ott gyakorlatilag annak egy nagy részét ugyanúgy assemblybe írtam meg. Tehát, hogy ugye, hogyha nem lett volna ez az egész C64 történet, meg az, hogy gépi kódú programozás, mi az az assembly, hogy egyáltalán hogy működik a számítógép, ebbe ilyen szinten belemenni, akkor lehet, hogy neki se kezdek például egy ilyennek, hanem fogom és C-ben megírom, mint az összes programozó, és örülök neki, hogy működik, és tud 4 szocketet nyitva tartani, és elfoglalja a teljes memóriát. És az kevés. Tehát, hogy annál azért többre vágyik az ember. Tehát, hogy mindig bennünk volt egy olyan, hogy valami különlegeset csináljunk. Tehát, hogy azt mondják, hogy tök mindegy, persze nagy értelme nem volt, de azért megy haza, és akkor mondja, hát ez a fikik, ez egy fasz a gyerek, érted, ezt meg tudta csinálni. Tehát, hogy már az nekem elég, tehát, hogy körülbelül ennyi volt a motiváció. Mondom, és igazából azt, amit ott ezzel a sok tököléssel, meg a sok optimalizálás, meg a sok ilyen bitvadát, tényleg bitagyúak vagyunk, ez már én generációmban ez a pár ember, akivel én nézem, ez nincs mit tenni. Tehát azért ennek hasznát vesszük a mindennapok során. Tehát nem mindenki egyforma mértékben, de azért az a fajta gondolkodás. Tehát most ez olyan szinten, hogy bárhova, bármilyen programnyelv elé, ha leültetsz, akkor biztos, hogy meg tudom oldani a problémát. Jó, hát kell egy referencia, ugye, hogy egyáltalán mik a függvények, és megoldom. Mert azt a gondolkodást, meg azt a szemléletet, ami ehhez kell, az így belénk ivódott. De gyakorlatilag ilyen teljesen autodidakta módon. Tehát ebben különbözünk a mai programozóktól, hogy mi nem tanultuk ezt, hanem magunkat képeztük. És mindenki, akit én úgy ismerek, hogy nagyon profi, az ilyen. Hát részben amiatt volt igen talán menő, hogy ez tényleg, ahogy ez a nyugatnak egy darabkája volt kvázi, ugye ez az egész személy számítógép, ugye, tehát hívjuk így, mert voltak ugyanazért itt próbálkozások, ez a videó, ez a HT-nek, meg a Videotonnak voltak ezek a komputerei, de nem voltak azon a színvonalon, mint mondjuk a C64. Tehát egyébként az egy szenzációs termék volt, utána a Commodore nem is tudta megismételni azt az Amiga is még elég népszerű volt, de a C64 sikerét nem is tudták megismételni. Tehát az tarolt. És ugye azáltal, hogy egyáltalán a közelébe jutottunk egy ilyennek, ugye, az adott egyfajta ilyen, hogy mondjam, kivételezett érzetet. De ez ugye elhalványult aztán. Tehát ez az elején még talán volt, de azért, ahogy nyílt itt kifele a világ, mert azért a 80-as évek végéről beszélünk, amikor én befejeztem, 90-ben írtam meg a Quidemot. Tehát addigra azért vagy nem is, 89-ben, mindegy. Tehát
addigra azért ez így elhalványult. Tehát addigra ahogy mondtam, egyre több ember hozzájutott. De nem volt olyan nagy hakni már, meg amikor megjelent az Amiga, onnantól kezdve a C64-es már nem volt annyira menő, mert akkor az Amiga volt a menő. Ennek ellenére a legjobb programokat akkor csináltuk C64-re. Mint hogy szerintem mind a mai napig vannak srácok, akik C64-re is megcsinálják. Ha más nem emulátorban, nem tudom. Nekem is van még a padláson, megvan az eredeti C64-em, tehát nyilván nem fogom eladni. Működőképes, de már nem állnék rá programozni. De ma is van még ugyanúgy. Mert igazából egy korlátozott hardveren, egy korlátozott képességekkel csinálni különlegeset, az sokkal nagyobb truváj, mint hogy fogok egy szuper hardvert, egy szuper videokártyával, és azon csinálok valami szépet. Ugye? Mert az már mindenki tudja, hogy az már csak számítási teljesítmény kérdése. Azt programozok le, amit akarok. Olyan 3D, meg olyan annyi kis texellel, amennyit csak bír a hardware, majd legfőjebb a következő hardware még szebben fut. Tehát ez a fajta gondolkodás megy most. Ugye megveszel egy játékot, hát igen, szép, kicsit akadozik, persze vegyél egy nagyobb gépet, és akkor az valami szép lesz. A C64-en nem lehetett így fejleszteni. Ott nem lehetett azt mondani, hogy hát igen, kicsit szar, de majd következő C64 kiadással jobb lesz. Nem, ott annak jónak kellett lenni egyből. Egy mai mobiltelefon, még ha a legputribbat nézem is, 100-szoros teljesítményű, mint egy C64. Tehát össze se lehet hasonlítani. Hát még a buta telefonoknak a teljesítménye is nagyobb volt, mint a C64, nemhogy ezeknek. Most nézzünk egy Galaxy S10-est, gyakorlatilag ha nekem 86-ban azt mondta volna valaki, programozgatva a C64-et, hogy lesz egy ilyen készülék, azt mondom, hogy hülye vagy te végig, persze, majd a skifibe. És működik, és van. Tehát, hogy olyan szintű volt a technológiai fejlődés ebbe az elmúlt 30 évben, tehát az én gyerekeim se fogják föl. Tehát megmutattam a fiamnak a C64-et, beüzemeltük, szépen játszott rajta, még élvezte is a játékot, de nem érti, hogy mi a különleges benne, hogy nem érti, hogy az, hogy vissza játékélmény van, és élvezi a játékot, az egyáltalán maga a csoda, mert gyakorlatilag a mai programozási elvek alapján, ahogy ma dolgoznak a programozók, azon a C64-en azon nem lehetne működő programot létrehozni. Tehát nem. Egyszerűen ugye változott minden, változott a világ, változott a hozzáállás ezekhez a dolgokhoz. Mi társaságunkon belül ugyanúgy megvolt az, tehát hogy ki a menő, most nem úgy értem, hogy egymás közt, hanem nekünk is ugye például akkoriban én mindig a Fairlight-nak az introit, csak hát ezek aztán tudnak. Rengeteg ilyen holland, meg svéd srácok volt, ugye a zenéből Jero Entel, meg a Rob Hubbard, hát ezek ilyen mint egy elérhetetlen sztároknak tűntek akkor. Aztán most így az ember látja YouTube-on, érted, ugyanolyan kis kopaszodó, kis jött-ment emberke, mint én, vagy csak ő jókor volt, jó helyen, jó hallással, és szép zenéket csinált. Tehát, hogy akkoriban ezek ilyen ugyanúgy ment ez, hogy mekkora sztár volt. Tehát, hogyha ha egy demóban mondjuk Jero Entel zenét raktam, nyilván ugye ugyanúgy meg kellett akkor is, már nem volt még az a mai fajta forrás megjelölés, de meg kellett említeni ugyanúgy a kreditbe, hogy azt ő csinálta, stb. De beleraktam egy Jero Entel zenét, akkor sokkal menőbb volt eleve attól, hogy abban egy Jero Entel zene van, meg de jó ez a zene, és mindenki ki volt akadva. Tehát, hogy volt ilyen saját, ami most azt mondtam volna bárkinek ott az osztályban, mondjuk, ugye az én közegemből kívánjuk az osztályba, a gimnázium osztályban azt mondtam volna, hogy figyelj, ez a Rob Hubbard, ez nagyon menő csávó. Azt se tudta volna, hogy ki az. Fogalma nem. Mert akkor is megvoltak ugye azok a hagyományos sztárok, ugye rock együttesek, stb., akik úgymond az átlagembernek is felkeltették az érdeklődését, de ugye nekünk volt egy ilyen saját közeg, amiben belül
megvoltak a saját emberek, akik egyébként önmagukban lehet, hogy olyan jelentéktelen kamasz volt valahol, csak a világ egy másik részén, de csinált valami olyat, amitől tényleg azt mondtad, hogy igen, ez igen. És mi is szerettünk volna ilyenek lenni. Tehát, mint ahogy így néha egyébként így visszaköszön, és az engem így tök jó, de valahogy nem tudok vele igazából mit kezdeni, amikor így mondják, hogy a hik, vagy tényleg, az miket. Hát igen. De akkor, ha én meg tudom csinálni, én azt már nem érzem különlegesnek. Tehát, hogy érted a problémát? Tehát attól lesz különleges, hogy azt mondom, hogy itt ebben valami nagyon, nagyon durva trükk van. És onnantól kezdve, hogy azt megfejtem, és én is meg tudom csinálni, akkor nem különleges, akkor már csak egy tudás. Tehát addig csodálja az ember, amíg nem reprodukálja. A mindennapok azok úgy néztek ki, hogy szépen fölkeltem, mentem iskolába, hazamentem, programozgattam valamit saját kútfőből. Az, hogy jöttek a programok, az azért nem egészen úgy működött, pláne nem az elején. Tehát én leveleztem folyamatosan az Andrással. Jöttek-mentek a levelek, egyébként akkoriban még működött az a nagyon szép, kibontották, elolvasták, de érdekes módon a lemezek valahogy mindig átjöttek, és akkor mindig küldött egy-két lemezt, tehát ez ilyen abszolút postai úton, de hát úgy képzeld el, hogy mondjuk az Andrástól jött havonta egy vagy két játék. De hát nyilván nem csak az András létezett a világon, ugye, másnak más ismerősei voltak, és akkor így azért minden héten jöttek be ezek a játékok, és ezek a pénteki nap volt az, amikor pénteken elmentünk a Csokonaiba, és akkor ott villantották az új játékokat, és lehetett szerezni ezeket a dolgokat. De egyébként így a haveri körön belül, tehát hogyha most én nekem küldött valamit az András, akkor én nyilván nem vártam meg a pénteket, hanem akkor hívtam az Indiánt, vagy valamelyik másik srácot, és akkor mondtam, hogy ez jött. Lemásoltuk, és akkor már ott mi már kezdtük egymás közt terjeszteni kvázi ezt az új anyagokat, és akkor pénteken valamelyikünk elvitte a Csokonaiba. Pláne nem én, ugye, egy idő után. De nem is tudom, akkoriban még nem is úgy ment ez, hogy tehát most ne úgy képzeld el, manapság, ha egy ilyen lenne, akkor ezt úgy képzeli az ember, hogy átjön e-mailbe az anyag, és akkor én már írom is a Messengeren, hogy figyelj, jött az anyag, küldöm, és továbbítom az e-maileket. Nem, hát az, ugye jött az anyag, szépen elolvastam a levelet, a András írta mindig ilyen kockás papírra, megvan egyébként mind, tehát el vannak ezek rakva. És utána fogtam, átsétáltam, vagy átbicikliztem a többi srác a Bartekékhez, vagy a többiekhez, és akkor ott, nézzétek, mit kaptam, ment így ilyen zuhanyhíradó jelleggel. Hát egy csomó srácnak nem is volt még akkor telefonja, mondjuk. Tehát ez így működött. Egy idő után kialakult egy ilyen helyi hub a EGS-nél, a Matusovic Tibinél, mert neki nagyon jó fejanyukája volt, és ott mindig lehetett lógni. Ő a Vekerletelepen lakott, és akkor oda járogattunk egy időbe. Tehát oda vittük, tehát így működtek ezek a dolgok. Tehát sokkal lassabban terjedtek emiatt az új dolgok is. Tehát nem úgy volt, hogy amint megvan, már mindenki tud róla. És ezért lehetett azt eljátszani, amit beszéltünk, hogy lehetett egy kicsit húzni a népet, hogy oké, van valami új dolog, 2-3 hét is eltelhetett, mire mondjuk megkapta valaki, és már tudott róla, és már izgult, és rá volt állva. Tehát a logisztika még kicsit más volt. Ez a scroll teszteknek meg volt a saját protokollja. Tehát ott nyilván volt egy kis felvezetés, de a lényeg mindig az volt, hogy ment a greetings, és akkor onnantól kezdve ott mindenkit meg kellett említeni, aki számít, akkor utána mindenkinek kellett küldeni egy fuckot, akit nem szerettünk, de ezt olyan szinten, hogy volt egy szerencsétlen srác, a Hetje, én nem is ismertem. De ugye még az András, meg a Frombak Zoli, ugye a Sátán meg a TSS, ők ismerték a kompániából, valamiért berágtak rá. Tehát ez egy ilyen almásitéri történet, ami fogalmam nem volt az egészről, és ők mindig beírták, hogy fuck Hetje. És akkor kérdeztem, hogy ez micsoda, mondták, hogy az hülye gyerek, írt be, és direkt kisbetűvel, tehát az is benne volt a protokollban, hogy a fuck Hetjét úgy kellett tenni, hogy kis H-val, és nagy Etje. Tehát, hogy mindenki lássa, hogy ez abszolút meg kell alázni a csávot.
És ugye miután együtt dolgoztunk az Andrásékkal, egy idő után nekem is bele kellett írnom mindig, hát ez nem volt mese. Úgyhogy így utólag elnézést kérek Hetyétől, de hát ezt megkívánta a protokoll. Úgyhogy de mondom, és az se volt egyébként mindegy, hogy a scroll texten belül ki melyik helyen van. Tehát, hogy milyen sorrendben vannak megemlítve ugye az emberek, ennek nagyon szigorú protokollja volt, hogy megsértődjön valaki, és akkor minket is hátrébb soroljon. Úgyhogy ez érdekes dolog. Aztán a végén már quality korszakban ott már úgy volt, hogy volt külön szövegíró. Itt a Baksay Peti, ő csak a szövegeket írt a scrollokhoz. Már úgy volt, ő is akart valamit csinálni. Ugye? Úgyhogy voltak ilyen érdekes dolgok, nem is tudom. Itt komolyan végig gondolom, ezek olyan hülyeségek, de akkor ezek halál komoly dolgok voltak. Egy import intrónál ott volt jelentősége, hogy mondjuk az indián hozta azt az importot, megcsináltam neki az import intrót, akkor nyilván ő mondhatta azt nekem, hogy írjam bele, hogy kell őt megtalálni, hogyha esetleg valakinek anyagok kellenének. De most így nem emlékszem. Egyszer talán még én is beleírtam még a saját scroll textembe valamikor, hogy én hol lakom, de ez nem hiszem, hogy jelentősége lett volna, mondom. Ez kutyát nem érdekelte. Másrészt nem olvasták el, mert hamarabb megnyomták a space-t, harmadrészt meg nem volt még GDPR, tehát senkit nem zavart igazából, nem is gondoltuk, hogy ebből bármi baj lehetne. Ugye? De ugye egyébként így szándékosan én nem emlékszem, hogy én nekem bármikor beleírtam volna. Akkoriban ez teljesen egyértelmű volt, hogy nem szabad másolni át. Az rögtön az elejétől teljesen egyértelmű volt, hogy nem szabad másolni játékokat, de az is teljesen egyértelmű volt, hogy Magyarországon mindenki szarik erre, elnézést. Tehát egyrészt keleti blokk voltunk, ugye? Most mit csinálnak? Most mit csinál egy holland kiadó, hogyha mondjuk kiad, itt Magyarországon másolgatják, meg terítik a játékait, és hát semmit. Ugye, vasfüggöny túloldala volt, integettünk szépen. Azért olyanok voltak, tehát mindig mentek így a rémtörténetek, hogy nagy copy party volt Venlóba, és akkor rajtuk ütöttek a rendőrök, és akkor ott lefoglalták a gépeket. Attól mindig fostunk mi is, hogy nehogy valami olyan legyen, mert az egyetlen érték, amit ebben láttunk, az, hogy a számítógépünket elveszik, akkor mi lesz ért? Tehát, hogy nem volt egy könnyen pótolható dolog. De gyakorlatilag Magyarországon nyilván a szerzői jogvédelem akkor is már működött, de úgy voltak vele, hogy ez a csereberét, ezt még én szerintem még bátorították is. Tehát, hogy ez ugye nem pénzért ment hivatalosan, persze én tudtam, hogy voltak emberek, akik ebből nagyon szép pénzt csináltak, de ugye ez hivatalosan cserebere volt, és ezt így bátorították. Tehát ezért volt az, hogy ilyen közösségi házakban, mint a Csokonai volt ez. Hát gondold el, hogy intézményesített copy party gyakorlatilag egy állami fenntartású intézmény, bár manapság elképzelhetetlen. De akkor ez teljesen normális volt. Mert belátták, hogy olyan szűkek voltak a lehetőségek pont amiatt. Hát számítógépet alig tudtál szerezni, ugye nem úgy volt, hogy bementél a boltba és vettél. Nyugatról kellett valahogy behozni. Nem is tudom, egyébként állami cégeknél használtak céltanyát, hogy ők hogy vették, lehet, hogy állami beszerzés is volt. De a lényeg az, hogy egy átlagember az úgy tudott, kiment a legközelebb Bécsbe, és onnét valahogy behozta. Már egy idő után, amikor már megindult ez a hűtőgép turizmus, ugye, akkor már nem volt ez olyan nagy probléma. De szoftvereket meg pláne ugyanígy lehetett, hogy lehetett volna, kimegyek és megveszem. Most az akkoriban az emberek kaptak egy világútlevelet, meg lehetett kiváltani pár, nem tudom, még talán $100 se, nem tudom. És akkor azzal kimegy nyugatra, majd pont szoftverre fogja költeni, persze. És azért, hogy az ember, tehát hogy a gyerekeknek legalább legyen alkalma játszani szoftvereket, szerintem ezért ez a szemhunyás az abszolút intézményesített volt. Tehát, sőt mondom, nem is csak, hogy intézményesített szemhunyás volt, még bátorították, hogy persze, csereberéljetek, ugye jogilag, mivel hogy pénzt nem kértünk, ugye most ha elkapnak, mi van? Elkobozzák a gépet, ugye? De ez szóba se jöhetett, tehát valójában tehát kárt azt biztos okoztunk jó sokat a nyugati kiadóknak, hát ez már elévült, remélem. Nem néztem utána, de hát ez 30 éves ügyekről beszélünk, úgyhogy hát szerintem Magyarországon
elsősorban ez segítette elő a számítástechnika elterjedését, legalábbis így a magánember szinten, hogy ezekkel a kvázi cserebere másolásokkal érdekessé tudták tenni, használhatóvá tudták tenni a emberek számára. Mert szerzett egy számítógépet, ugyanúgy, ahogy én is, ahogy elmondtam az elején. Volt hozzá mondjuk 1 vagy 2 programja, tök jó, de ezt mennyi idő alatt tudod meg, ugye? Hogyha elveszted az érdeklődésedet az egész iránt, akkor megette a fene. Ugye 2 irányba mehetsz tovább. Vagy azt mondod, hogy elrakod a szekrénybe és sose veszed elő, vagy megpróbálsz mondjuk, mint én, akkor magad csinálni valamit. De az a nehezebb út, azért lássuk be. És ha eleget úgy voltak vele szerintem, hogy ha eleget népszerűsítik ilyen módon, tehát hogy az emberek nem veszítik el az érdeklődésüket a számítástechnika iránt, akkor egy idő után ugye egyre jobban el fog terjedni, mint ahogy ez meg is történt, és egyre több ember lesz, aki majd esetleg választja a nehezebb utat, ugye, és megpróbál maga csinálni valamit, amikor valami megunja, nem elégedett, rájön, hogy lehetne ezt jobban is. Biztos, hogy így volt, én nem látok bele az akkori döntéshozók fejébe, de nyilván ez volt. Meg ugye azt lássuk be, az akkori szocialista ipar nem volt azon a felkészültségi szinten, hogy fel tudja venni a versenyt a nyugati termékekkel. A fejlődésnek az egyik lehetséges módja volt ez, hogy akkor oké, akkor hozzuk be akár szürke import bármi a számítógépeket, és akkor majd így gyakorlatilag kicsit fölhozzuk ezt a lemaradást. És ezért volt azt szerintem, hogy az államilag is ilyen megtűrt dolog volt. Úgyhogy mindenképpen hozzájárult szerintem az elterjedéséhez. Tehát most gondold el, ha egy érdekes, színes dolgot látsz egy számítógépen, mint egy játék, az meg fogja fogni a gyerekek érdeklődését. Az, hogy mondjuk pláne az akkori hardveren, ugye ezek az ügyviteli programok, ahogy kinéztek, hát azt szerintem én is bealudtam volna fél óra alatt. Tehát, hogy az nem volt különösebben vonzó. Ahhoz már az egy felnőttek, meg a ipar vagy a gazdaság bizonyos szereplői számára egy előnyt jelenthetett, hogy tényleg lehet automatizálni, lehet adatbázisokat kezelni. Hát ez tényleg tök jó. De igazából az olyan kevés embert érintett akkor, pláne így a nehéz beszerzési, az nem volt számottevő. Így magamból is kiindulva 20-30 évesen már annyi minden más dolog is érdekel. Nem vagy képes annyira fanatikusan erre szánni az időt. Tehát azért a 10 éves korosztályban van egy olyan hajlam, hogy nagyon rá tud kattani dolgokra. Ugye? Szerencsés esetben ez mondjuk a számítógép programozás volt akkoriban, sok minden másra is rá lehetett volna kattani, elmenni minden hétvégén részegeskedni a haverokkal. Nagyon más lehetőség nem volt. De a lényeg az, hogy valahogy ugye az egész onnan indult, hogy azok a számítógépek, amik el tudtak terjedni, azok nem az IBM XT-k voltak, hanem a klasszikus otthoni számítógépek, ugye? Na most az a 20-30 éves generáció, még hogyha az egyetemen találkozott is szerintem számítógépekkel, az nem feltétlen a C64 volt, ugye? Tehát nem azt az élményt kapta a számítógéptől, mint mondjuk a srácok, akik nekiálltak C64-en játszani, ugye? A másik meg az, hogy talán a 20-30 éves korban már ezt, hogyha valaki ezt egyetemen találkozik a számítógéppel, nekem is volt sok évfolyam társam, aki igazából ott találkozott, akkor még 286-os számítógépek voltak az egyetemen, az már egész jónak számított, és Pascalban tanultunk programozni, hát nem fogta meg őket. Nem. Tehát, hogy valahogy az elmélete, ennek a számítástechnikának az elmélete maga, az sokkal szárazabb dolog. Hogyha most tényleg ebbe belemegyünk, inkább a matematikához hasonlítanám.
nem mindenki szereti a matekot, ugye? Nem mindenki lesz matematikus. Tehát ha így nézem, a 20-30 éves korosztály nagy része nem matematikus lett, hanem lett akármi más. Mi belőlünk azért lett talán kicsit számítógép függő, mert eleve ugye korábban találkoztunk, meg nem feltétlen a matematikát láttuk ebbe a dologba, hanem mi egy szórakozást láttunk ebbe a dologba, meg vizuális élményt láttunk ebbe a dologba, ugye zenei, tehát ugye számítógépzenék bármilyen furcsa szid zenékre még ma is van kereslet. Tehát sőt, én is még támogattam a Jero Telnek az Indiegogo projektjét, hogy majd kiadja a remastered változatait a régi zenéinek. Tehát, hogy erre igény van. Tehát egy tök érdekes és új világot láttunk meg ezt. Nem hiszem, hogy az egyetemeken akkor 20-30 éves srácok ugyanazt látták ebbe a dologba. Voltak azért egyébként, mert azért a Novotrade-be azért nem a 10 éves gyerekek programoztak, és a Impossible Mission 2 az mind a mai napig szerintem az egyik legjobb C64 játék, tehát le a kalappal. De azért a nagy többség nem ez volt. Mindenkit megfigyeltek, azt tuti, minket is megfigyeltek, én valahol nevetségesnek tartottam az egészet, mert Andrástól érkező leveleim rendszeresen láttam, azok fölbontva, elolvasva voltak. Érdekes, hogy elolvasták a sok hülyeséget, amit írtunk egymásnak, a floppy lemezek érintetlenül jöttek át. Tehát, hogyha már én annyira rettegett állami titkos szolgálat vagyok, minimum lemágnesezem a floppy lemezeket, nem nehogy valami érzékeny adat jöjjön, menjen. Nem, azt se tudták szerintem, nem voltak erre fölkészülve. Mint ahogy az átlagember is 80-as években azt mondtad neki, hogy számítógép, akkor az valami nagyon misztikus dolog, az borzasztó. Tehát nem tartották a lépést szerintem ezzel a dologgal. Ezt a posta csicserélőben mindent elolvastak, nehogy aztán olyasmit írjunk, amit nem szabad, de hát nyilván hülyeségeket írtunk egymásnak. Ráadásul azt is slangbe, tehát nem gondolnám, hogy ebből komoly következtetéseket szűrtek le, a lemezek meg érintetlenül átjöttek az egészen. Tehát még csak ki se vették a csomagból, mert azt is megtették volna, ugye? Kiveszik és bedarálják, vagy bármi. Úgyhogy lehet, hogy ők komolyan gondolták ezt a dolgot, de hogy nem csinálták komolyan, az biztos. Aztán lehet, hogy ez direkt, lehet, hogy nem direkt, ezt már csak ők tudnák megmondani. Akkoriban nem is tudom, hogy nekem volt-e rossz érzésem azzal kapcsolatban, hogy mi ezt csináljuk. Hát úgy tudtam, hogy nem szép dolog másolni a játékokat, mert tudtuk, hogy úgyse lesz belőle semmi. Tehát akkor meg miért ne, és akkor most miért ne szórakozzunk, ugye? Tehát a retorzió hiánya az megszült ezt a dolgot, tehát felbátorodik az ember egy idő után. Valahol egyébként szerintem ott gyökerezik az a mai gyakorlat is, hogy azért itt Magyarországon a torrenteket se veszik azért annyira komolyan mind a mai napig. Tehát itt én még olyanról nem hallottam, hogy valakinek azért lett volna baja, mert nem bújt VPN mögé a torrentjével. Németországban már más a helyzet, tehát ott azért sokkal komolyabban veszik ezt már a kezdetektől. És úgy látszik még Magyarországra most, hogy már nem tudom mióta az EU tagja vagyunk, még mindig nem jutott el ide ez a dolog. Nekem is kifejezetten fáj, hogy be kell menjek a boltba, és megvenni a fiamnak 18 000 forintért a legújabb játékot Xbox-ra, vagy PC-re akár, mert mondom, mi ezeket ingyen cseréltük. De azt is megértem, hogy ennek az egész iparnak fenn kell maradni, mert ha én nem veszem meg 18 000 forintért azt a játékot, akkor ezek nem fognak játékot csinálni. Ilyen egyszerű. Tehát ez már nem arról szól, hogy valaki azért csinál játékot, mert ő a fasz a gyerek, mint ahogy mit csináltuk. Ez már rég a pénzről szól. Hatalmas stábbal, ezeket el kell tartani. Úgyhogy ezt el kell fogadni, ilyen a világ. Úgyhogy, de a néplélekbe azért beleívódott ez a copy party. Tehát nyilván mind a mai napig előfordul, hogy én is kapok olyat, hogy feltört anyag. Még a crackerek is beleírják, hogy ha tetszik, akkor azért vedd meg. Igazából nekem ez egy nagyon rövid periódus volt az életemben, ez a csokonai. Tehát talán másfél év. De nem volt ez annyira jelentős. Nem éreztem szükségét, hogy mennem kéne, miután kirúgtak.
a társaság már megvolt, és a társaságban nekem akkor már jó helyem volt, tehát az nem fordult, hogy kirúgtak a Csokonaiból, majd kirúgnak a társaságból, és hát ezt nem gondolhatja senki komolyan. Ugyanúgy ott voltam, ugyanúgy megkaptam mindent, ugyanúgy, csak nem kellett elmennem a Csokonaiba. Elmentünk helyette, a pizzázáskor találkoztunk, aztán mentünk. Úgyhogy meg utána aztán azért változtak ezek, de így nagyon sokáig összejártunk a srácokkal még utána. Utoljára egyébként 99-ben szervezett az Indián egy ilyen össznépi partit, ahol mindenki ott volt, aki számít. Az András hazajött Németországból, ott volt a TSS, akkor mindenki ott volt tényleg, és az egy tök nagy buli volt. Azóta is azt beszéljük az Indiánnal, hogy ezt meg kéne ismételni. Hát idén lett volna ugye a 30 év, tehát a 20 éve, hát ez most nem jött össze, de majd valamikor azért még csinálunk ilyet, remélem. Tehát, hogy azért úgy megvannak az ismerettségek. A tréner az nem volt olyan nagy dolog, viszonylag egyszerű volt, miután mi ezekkel a cartridge-okkal dolgoztunk, ami tényleg megállítottam a programot, megnéztük, hol változik, ugye? Játsszál a játékkal, 5 életed van, oké. Megnéztük, hogy hol van letárolva, azt mondjuk 5. Hát ugye 64 kilobájt memóriáról beszélünk, annyira nem volt, de egyébként meg egész pontosan be tudtuk határolni, hogy hol van. Tehát azért olyan szinten már voltunk, hogy így belenéztünk a memóriába, és láttuk, oké, ez a zenerutin, ez egy grafika, tehát így már így a képéről. Tehát ezt úgy képzeld el, hogy a monitoron megnéztük egy monitorprogramban a hexa adatokat, és láttam, hogy az kód, vagy grafika, vagy zene, vagy bármi. Tehát ez egyértelmű volt. És akkor azt a kódrészletet átnéztük, hol van az 5 letárolva. Jó, menjél, halljál meg. Tehát újraindítottuk, menjél, halljál meg, meghalt 4, oké, megvan. És akkor csináltunk egy kis, megnéztük, hogy hol hivatkozik arra a memória pozícióra, és ott szépen azt a dekrement utasítást azt kinopoltuk, és kész. Ez volt az egyszerű. Volt azért már, nem minden programozó volt azért ott se olyan egyszerű, tehát volt, aki trükközött, de most őszintén a legtöbb játékban ez nem így ment. Tehát a legtöbb játékban ezeket a változókat nagyon könnyen meg lehetett találni, és akkor lehetett csinálni ilyen trénert, mondjuk a intro után beraktál egy kis plusz programot, mielőtt még kitömörítetted volna a játékot, mert minden úgy működött egyébként, hogy maguk a játékprogramokat megkaptuk, és összetömörítettük egy tömörítő algoritmussal, mert kevés volt a memória, tehát azt nem lehetett, hogy ott a játék, meg még belepakoljuk az intrót, meg még és akkor minden elférjen, nem, mindent össze kellett tömöríteni. Összetömörítettük, és akkor ráraktuk az intrót, és az intrónak az volt a vége általában, hogy kitömörítette a játékot, és indított. És még oda közé beraktál egy olyat, hogy kitömörítette a játékot, és akkor megkérdezte, hogy akarsz-e trénert, vagy nem. És hogyha akarsz trénert, akkor szépen gyorsan kinopolt azt a pár utasítást, ami kellett, és utána játszhattál úgy, hogy örök élet, meg egy nap. Most tréner, hogy most örök életed van, vagy tudsz választani, hogy most örök életed legyen, örök ammó, tehát lőszer, meg a variációk. Nyilván egy egyszerű játéknál nem, de egy bonyolultabb játéknál ott volt, hogy különböző milyen opcióid vannak, és akkor ott ilyen yes-no választással az elején ki lehetett, hogy mit akarsz, mit nem, és akkor mondjuk a 5 plusz tréner, az azt jelenti, hogy 5 opciód van, hogy mit tudom én, tudsz, sose fogjon el a lőszer, meg mindig gyógyuljál, meg tehát ilyen jellegűek voltak. De igazából most, ha egy játékban nincs annyi opció eleve, akkor hiába akarok én többet, tehát az már utána az fölösleges. De persze, hát ahogy egyre bonyolultabbak lettek egyébként a játékok, úgy jöttek ezek, mert az alapjátékok, amikkel mi ott ugye meghaltál, volt az életek száma, és akkor ez egy alap dolog. De utána már jöttek ezek ahogy az embereknek ugye az igénye megnőtt arra, hogy most már legyen érdekesebb, izgalmasabb, hogy fogjon a lőszer, hogy kicsit reálisabb legyen, nem csak nyomom a tűzgombot és folyamatosan lő, hanem akkor föl kelljen venni ilyen-olyan különböző lőszereket, ilyesmit. Ugye ott már volt jelentősége, hogy én most gombnyomásra megtudom azt, hogy nekem most ez a fajta, mondjuk rakétám az fullon legyen. Tehát így jöttek ezek a sokszoros trénerek. De igazából az se jelentett olyan nagy kihívást, csak ugye eleve olyan programot kellett választani, amire trénert írsz, amiben sok lehetőség van, és akkor már sokszoros trénert tudsz írni. Tehát ennyi. De az elv az ez volt egyébként, hogy ugye mivel ezzel
cartridge-sal dolgoztunk, ami ugye monitor cartridge, egyébként sajátunk volt, a Frombach Zoli írta, a TSS írta a kódját magának a cartridge-nak. Azzal gyakorlatilag ugye megállítottad a programot, megnézted, hogy mi változott, újraindítottad, és akkor így meg lehetett találni. Ez ugyanolyan reverse engineering, mint amikor a másolásvédelmet szeded le egy játékról, csak más a cél. Hát nekem a hírnevemet, nekem a intrók meg a demók. Tehát én nem is nagyon foglalkoztam mással. Egy-két trénert csináltam, de főleg azt csak azért, amikor én elakadtam, hogy mondom, ez így nem lesz jó. De egyébként ugye ez a egymáshoz való méregetés, ez nyilván benne volt. Volt olyan srác, aki az volt, hogy ő aztán mennyi mindent hozzanak, nagy része szemét volt. De jó sok anyagot hozott. És amikor voltak olyan programok, amiket már nagyon vártunk, mert azért bejutottak ide magazinok, meg egyebek is, amiből azért tudtuk, hogy jön mondjuk a Cybernoid 2, és de jó lenne az már. És akkor először meghozta a Cybernoid 2-t, az nagy májer volt. De hát ez körül ez a 15 perc hírnév mindenkinek. Aztán aki már úgy rendszeresen láttad, hogy na, ez tényleg ez rendszeresen hoz jó dolgokat, azért azt előbbre tetted a greetings listbe, hogy hát ha akkor neked is előbb hozza. De azért ez nem olyan, ez nem készpénzre váltató hírnév volt, legalábbis eleinte biztos nem. Tehát később aztán, amikor már ilyen elképzelhető, hogy akkor abból azok profitálhattak, akik pénzért másoltak. Ugye azoknál már lehet, hogy ennek volt reklám jelentősége is, de arról nem tudok nyilatkozni. De nem volt ez komoly dolog, ez olyan, mint amikor a boxmeccs előtt összemérik egymást a két boxoló, és akkor nagyon csúnyán néznek, meg nagyon lehet, hogy utána kimennek és söröznek együtt, tehát teljesen mindegy. Nyilván ez csak egy ilyen show volt. Tehát nem volt ennek olyan, hogy utáltuk. Ez a szegény hetje, amiről beszéltem, ez is, én nekem aztán semmi bajom nem volt vele, de hát ez hozzátartozott hogy mondjam, a szokásokhoz, hogy bele kell írni, hogy a hetje az menjen a francba, érted? Úgyhogy akkor ezt megtettük. Nem volt ebből semmi baj. Vigyorogtunk rajta, ezért még jókat röhögtünk, hogy ha benne van, hogy fuck hetje, és kész. Tehát de ezt azért nem kell annyira komolyan venni. Lehet, hogy mondjuk a hetje komolyan vette így most, hogy így belegondolok, de remélem, hogy nem lett neki ebből maradandó lelki károsodása. Mondom, még nagyon az elején voltunk, tehát igazából amikor ez már úgymond iparággá nőtte ki magát, akkor mi már, legalábbis én már akkor eltűntem a színről. De amikor mi, vagyis én, amiről én tudok nyilatkozni, azért, ha így visszagondolok, egy nagyon amatőr dolog volt ez az egész. Tehát ez minden tekintetben, még akkor is, ha azt hittem, hogy én vagyok a fasz a gyerek, aki bármit le tud kódolni, akkor is nagyon amatőr volt ez így visszatekintve. Tehát ahhoz képest, ahogy ma működnek dolgok, tényleg szerintem nem aknáztuk ki az ebben rejlő lehetőséget, úgy mondjam, de volt aztán, aki később kiaknázta, és akkor elég jó menő dolgokat épített föl belőle, ugye céget, stb. Most nem mondanék neveket. Hát, hogy milyen jelentősége volt ennek, az egy érdekes kérdés. Azt gondolom, amikor ez a 80-as, 90-es években volt egy olyan vélekedés, hogy a magyarok azok jó programozók, ugye? Később volt aztán, hogy az indiaiak azok jó programozók, stb. Tehát, hogy lehet, hogy abban szerepet játszott esetleg az, ugye, hogy a Novotrade-es srácok, ugye, amiket csináltak, meg esetleg azok, amiket talán amiket mi csináltunk, nem tudom lemérni ennek a jelentőségét. Minden esetre lelkesek voltunk, az biztos. És meg kíváncsiak, meg utána jártunk dolgoknak, beleástuk magunkat, tehát ebből lehetett akár egy olyan, hogy egy jó indulás, tehát egy jó start. De szerintem mondjuk az, ahogy ma, tehát ez a 30 év azért nagyon-nagyon sok idő. Szerintem a mai teljesítményünkben, hogy most szoftver vagy bármilyen fronton mit teljesít a magyar ipar meg közösség, abban nem tudom, mennyi jelentősége van ennek a dolognak. Az biztos, hogy a kezdeteknél volt egy lelkesítő hatása, legalábbis annak, amit mi csináltunk.
meg annak, hogy lett egy ilyen vélekedés, hogy na, a magyarok azok jó programozók, de szerintem egyébként nyilván ezt nem lehet így népekre lebontani, tehát de az biztos, hogy volt egy ilyen alaphangulat akkoriban. Tehát még így a 90-es években biztos, hogy volt egy ilyen, hogy na, igen. A magyarok, igaz, nincs annyi ásványkincs, de milyen jók szoftverbe, meg azért, ez benne volt, persze. Az kezdeteknél tényleg csak ez még a 30-40 főse volt. És akkor ez így szépen kezdett kinyílni, és akkor már ugye 89-90-re már volt, hogy külföldi srácokkal is leveleztünk. Tehát már nem csak az Andrással, már csomó helyről jöttek be anyagok, mentek ki demók, stb. Tehát így szépen épült ki ez a rendszer. Az a baj, hogy én utána elvesztettem a fonalat, tehát nem tudom, hogy utána ez hova fejlődött, de ahogy mondtam is egyébként, hogy már az országos úgymond ismertség, meg a kapcsolatok, az már indult a 80-as évek végén. Tehát ugye pont ebbe segítettek az ilyen rendezvények, mint az a Bitlet karácsony, amikor azt aztán tényleg mindenki tudta, és oda jöttek vidékről rengetegen. És ott lehetett, hogyha én csináltam a Bitlet karácsony másodikra, csináltam külön demót, direkt ilyen karácsonyi demót, csak azért, hogy... Tehát, és akkor azt ott terjesztettük, azt ott mindenkinek adtuk, hogy figyelj, ezt terjeszd. Tehát így lehetett végül is építkezni. Hát azért más volt a Bitlet karácsony, mint a csoki. Volumenében mindenképp, tehát sajnos nem volt olyan sokszor, tehát szerintem több kellett volna belőle. De amin én voltam, ugye mentünk ki a srácokkal szintén, ott is mindig csapatosan mozogtunk, tehát itt ez gyakorlatilag egy ilyen közösségi élmény volt ez mindig. Ugye a Műszaki Egyetem aulájában volt egy hasonló kialakításban, hogy hosszú asztalok, ott mindenki hozta a saját számítógépét, és akkor ott ment a másolás, cserebere, a mutogatás az új dolgoknak. Nem is csak ott, már a külön termekben is voltak, meg ugye volt már amigások, voltak a C64-esek, spektrumosok, mindenki külön-külön, meg úgy egybe is, ugye be voltunk ömlesztve. Láttam egyébként ezeket a filmeket a Bitlet karácsonyról, magamat nem találtam meg, de láttam, egy csomó haverom ott van. Tehát az Apsa, a Frontway, mindenki ott tesznek-vesznek. Ez tök jó volt. Én is olyan szívesen néztem végig. Sokkal több ilyen kellett volna. Nyilván azért ilyen országos szintű rendezvényt létrehozni azért nem olyan kis meló, de hát minden tisztelt annak a pár embernek, aki ezt összehozta, nem tudom, ki csinálta, de örültünk neki, hogy volt. Pláne az, amikor a Bitlet karácsony a második Bitlet karácsony volt, akkor engem már kiraktak a csokonaiból. Tehát ez egy tök jó ilyen újraélése volt annak a légkörnek egy kicsit nagyobb volumenben. Tehát jó dolognak tartom azt az egészet. De hát nyilván ez a másik, amiről beszéltünk, hogy egy ilyen szintű rendezvényen mehetett ott teljesen nyíltan a cserebere, az nyilván azt feltételező, hogy ezt nem csak hogy szemet hunytak, hanem forszírozták is államilag ezt a csereberét. Ugye ebben látták a fejlődés egyik zálogát szerintem, hogy ezt lehetővé teszik, és akkor majd ez úgy virágzik, meg majd kialakul belőle valami. Szerintem a szervezők részéről ez tök tudatos volt. Azt nem tudom, hogy a legmagasabb körökben, akik erre rábólintanak, vagy kellett rábólintani, azok mennyire vették, mennyire tudták ezt, de minden esetre hozzájárultak, ha nem tudták is, hozzájárultak azzal, hogy de aki szervezte a Bitlet karácsony, meg aki szervezte a csokonait, meg az összes ezek az emberek, ezek szerintem tudatában voltak annak, hogy ez mennyire legális, mennyire nem legális, és vállalták a kockázatot. Tehát azért mondom, hogy szerintem ez egy tök jó dolog volt. Ez a lemezújságok, azok 90-es évek elején indultak el. Több ilyen lemezújságról tudok, ami így a kezdetekben indult. Ugye többek között a programjaink nagy részét, amit írtunk, játékokat később, azokat is lemezújságoknak adtuk el a legtöbbet. Tehát ez igazából ennek a nagy virágzása a 90-es évekre tehető, tehát akkor én már így kifele mentem ebből a dologból, a játékírás maradt meg, de hát az egyik barátom, a Matusovics Tibi, ő is csinált ilyet. Úgyhogy
ezek akkoriban nagyon mentek. Egy jó lehetőség volt arra, hogy az ember szintén játékokhoz jusson. Csak a legtöbbször az volt a baj ezekkel a lemezújságokkal, hogy demók voltak rajta már. Tehát már addigra eljutottak oda, mert ugye a lemezújság maga, ez az egész ötlet, ez nem Magyarországról indult, hanem nyilván ez is nyugatról jött be ide. És Nyugat-Európában már eleve, ugye, ahogy beszéltük, ugye, a szerzőjogok az egy kicsit máshogy álltak hozzá. Tehát voltak full verziójú játékok is ezeken a lemezújságokon, azok általában egyszerűbb játékok voltak, mint amiket mi csináltunk. És voltak nagyon jó játékoknak a demói rajtuk, amit így azért volt jó, mert az ember meg tudta venni, ki tudta próbálni, tök jó, el tudta dönteni, hogy egyáltalán érdemes-e foglalkozni ezzel a kérdéssel. Ugye előtte bementél a boltba, megvetted a kazettát, nem tudom mit, és nem volt demo, vagy nem, azt a pár szép képet, nagyon szép képeket tudtak csinálni egyébként a kazettaborítókra, meg a lemezeknek a borítóira, ami után volt benne egy harmadrendű pudva játék, és akkor egy kicsit olyan csalódás volt. Ebben tök jó volt a lemezújság, hogy ki tudtad próbálni, és tudtad, hogy oké, ezt tetszik, ezt megveszem akár, vagy nem veszem meg. Na most itt Magyarországon nem tudom, hogy mennyire mentek ebbe el, de ahogy itt tisztult itt is a piac azért a 90-es években, szerintem a lemezújságok átvették részben azt a szerepet, amit annak idén a copypartik, ugye, hogy meg a különböző cserebere, tehát hogy nagyon sok ember gyakorlatilag meg tudta venni lemezújságon a játékokat, és akkor játszott vele. Jó, hát csak 3 pálya volt, oké, annyi is elég volt egyébként legtöbbször. Tehát, hogy még a demókkal is tökre elégedettek voltak az emberek. Úgyhogy utána azért az ilyen Doom meg ilyenek, amikor jöttek be már azok PC-re, azért azt nem is tudom már milyen forrásokból jöttek. Én is megkaptam, tök jó, végig is játszottam. De mind a mai napig nem tudom, hogy mennyire érvényesítik ezeket a szerzői jogok dolgokat itt Magyarországon, de valahogy az a lemezújság történet, ez nekem olyan átvezetésnek tűnt akkor ugye a teljesen schwarz, ugye ez a csereberéljük a játékokat, és a boltban megvesszük a játékot teljes áron között a kettő között, mert azért a Magyarországon meg 90-es években se voltak kitömve az emberek pénzzel, hogy majd játékra költsék. Tehát ennyi. Igazából olyan sok lemezújságom nincs is, azok vannak meg, amikből nekem vannak benne a programjaim, azokból megvan egy-egy példány. Hát nekem, ha én visszagondolok erre, ez a fiatalkori bulizás, meg társaság, jópofa dolgokat csináltunk. Igazából élmények. Tehát ha nem lett volna számítógép, lehet, hogy mit tudom én, kajakozok, vagy bármi más csinálok, az is élmény lett volna, és ugyanúgy lett volna ott is társaság. Nekem most ez jutott különböző okok folytán, és nagyon meg voltam vele elégedve. És végül is annyiból azért előre vitt, amit mondtam is, hogy a mai munkám során is használom annak az alapokat, amiket akkor nyilván már teljesen más processzorok van, teljesen más architektúra, minden, de az alapok azért ugyanazok, és ezeket az alapokat nem feltétlenül tanítják ma már meg. Ez is, amit beszéltünk, hogy ma már olyan magas szinten tanítják, nem mennek le egészen a mélyére ennek a dolognak, így is annyira szerteágazó lett ez az egész, meg ugye a számítástechnika, meg az egész technológia, ahogy fejlődött, hogy azt mondom, hogy nem is biztos, hogy kell. Elég, hogyha néhány ember tudja, hogy mi történik, és azok dolgoznak jól, akkor a többieknek nem kell vele foglalkozni. Úgyhogy ez. De mi annak idején úgy egész benne voltunk a sűrűjébe, így és annak azért nagy hasznát veszem ma is. Biztos, hogy segített ebbe, hogy népszerű lett a számítástechnika egyáltalán, mint számítástechnika, az, hogy jöttek a játékok. Most teljesen mindegy, hogy legálisan vagy illegálisan. Ha biztos, hogyha Magyarország egy nagyon jó helyzetben lévő ország lett volna, mindenkinek tele van a zsebe, akkor jött volna ez legálisan is. De nem, tehát az illegális része az abból eredt, hogy nem volt
hozzáférés, nem volt pénz, valahogy meg kellett oldani. A érdeklődés felkeltésére, meg az, hogy az embereket kezdje egyáltalán érdekelni ez a téma, abban nagyon nagy szerepet játszott, mert jöttek C64, nyilván akkor sem felnőtteket érdekelte, nekik egy volt a sok közül, de az akkori gyerekek, meg az akkori fiatalok, azok egy tök új technológiát láttak benne, ami érdekes, színes, szélesvásznú, színes, szagos, amivel érdemes foglalkozni. Elkezdték, többé-kevésbé volt, aki jobban volt, aki kevésbé beleásta magát, nyilván itt is vannak fokozatok, de összességében biztos, hogy ha nem lett volna ez, akkor sokkal kevesebb ember jut el egyáltalán olyan szintre, hogy ő programozással akarjon foglalkozni. Mert még ha aki játszott a számítógépen úgymond teljesen értelmet, egyébként kifele tudja, hogy értelmetlen, de ha csak játszott rajta kvázi értelmetlenül, ha csak a 10%-a érdeklődött a programozás iránt, már az is sok, de mivel a számok kezdtek nőni, ezért azért az hozta magával. Tehát ma sincs egyébként másképp szerintem, akik a gyerekek játszanak ma, 1-2%-a lesz abból olyan ember, aki tényleg ezt fogja életvitelszerűen csinálni, hogy programokat ír. De annyian vannak, hogy egyszerűen így is már Dunát lehet rekeszteni programozóval, nem? Tehát valahol itt indult el ez az egész. Nyilván kicsibe indul, aztán ahogy van. Szóval az, hogy legális vagy nem legális, ez csak egy kis része volt ennek a dolognak. Azért volt illegális, mert máshogy nem ment. Tehát a dolog utat tör, akár engedik, akár nem, vagy akár van rá lehetőség, akár nem, előbb-utóbb azért jön, mint a talajvíz, és ez így működött egyébként. Amikor fiatalok voltunk, meg amikor csináltuk ezt effektíve, akkor fel nem merült bennünk, hogy ez most valahova el fog vezetni. Mi csak egyszerűen jól éreztük magunkat, mindig új játékokkal játszottunk, és ez az egész, a buli vitte az egészet. És ha ennek lett valami hozadék, az tök jó egyébként. És remélem, hogy a mai dolgokban is, amiket most csinálnak a gyerekek, abból lesz valami, aminek lesz olyan jó hozadéka. Mert szerintem, amiről beszéltünk, az egyébként ez, hogy volt valami, amiben jól éreztük magunkat, és lett egy valamilyen kicsengése, ami lehet, hogy pozitív. Az ilyen magánpartik, amiket így ilyen 87-88 körül kezdtek el ilyenek, hogy indulni. Ez ne nagy dolgokra gondolj. Itt most arról volt szó, hogy akkor összejöttünk valahol egy ilyen kvázi buli jelleggel, de hát nyilván, ha már összejöttünk bulizni, akkor oda hoztunk számítógépeket, és akkor hoztuk C64, legyen legalább 1 vagy 2, hogy tudjunk játszani esetleg több dolgokat, legyen Amiga. Nálam is volt ilyen magánszervezésű buli, volt egy Amiga, meg egy C64, ugye a saját C64-en meg hoztak egy Amigát a srácok, hogy azon az új játékokat ott játszották, az amiről meséltem is egyébként, hogy akkor írtuk a Rasterrunner gyakorlatilag, miközben ott ment a játék, meg a duma, meg a hülyéskedés, közben írtuk a játékot magát. Úgyhogy voltak ilyenek, de azért az is gyerekcipő. Tehát most nem tudom, akkoriban kezdődtek azok, hogy a Hollandiában, ugye Venlóba, ott minden évben volt rendszeresen ilyen copy party, de azok nagy események voltak, tehát ott sok számítógép, sok srác volt, sok cserebere, és full illegális, és rendőrök rajtuk is ütöttek nem egyszer. És akkor ezeknek ilyen hírneve volt, meg hírhead dolgok voltak. De hát nekünk esélyünk nem volt erre, mert hogy rajtunk üssenek a rendőrök, mert azt se tudták, hogy mit csinálunk. A demókat egyáltalán írni, az is úgy jött elő, csak hogy ugye ezekben az import introkból, hogy akkor csináljunk olyat, hogy akkor demo, mert már csinált demót már más is, ugye Nyugat-Európában, és akkor hát ilyet mi is csinálunk akkor demót. De még olyan, hogy majd most versenyzünk, hogy az egyik csapat, vagy a másik csapat, hogy ki csinál jobbat, mondjuk, hogy egy éjszaka alatt, hát ilyen még azért nem volt, nem ismerült föl. A végén már azért ott voltak olyanok, hogy azért minél jobb demót, hogy azért jó demónk legyen, hogy poénos dolgokat belerakni, hogy azért már ugye kicsit minden inkább mutassa, hogy mi mennyire ügyesek, meg jó fejek vagyunk, de azt nyilván otthon csináltuk, tehát ez nem olyan volt, mint amikor egy éles körülmények között van egy adott időd, és azon belül kell a lehető legjobbat megcsinálni.
Az egyébként érdekes lett volna, azt szívesen csináltam volna, de már abból kimaradtam. Egyébként ez a demo is, hogy ugye igyekeztünk mindig ilyen szép színes, meg ilyen dolgokat csinálni, mert látványos legyen. És a TSS, a Frombach Zoli, ő nagyon jó programozó volt. Ő olyan demót csinált, hogy gyakorlatilag hihetetlen mennyiségű karakteres képet tömörített, és azzal egy ilyen kicsit pszichedelikus mozgó ábrát csinált, de egyébként fekete-fehér volt az egész, meg karakteres minden, de hogy ő neki az volt benne a demo, hogy az egész, mit tudom én, ez csak x kilobájt, és akkor ebben nézd meg mennyi kép. Tehát ez is volt egy ilyen tényleg, hogy a programozásbeli tudás azért az tagadhatatlan, hogy ő nagyon jó programozó. Tehát én jobbnak tartom, mint magamat, az biztos. És ő ilyenekbe élte ki magát. Ő volt tipikusan az a srác, aki nullás lapon optimalizálta, ugye most nem tudom mennyire menjek bele, hogy C64-nek a kódja, hogy ugye kevesebb időbe telik a művelet végrehajtása, hogyha a memória elejében történik, mint hogyha a többi részében, ugye a címzések miatt, akkor úgy optimalizálta ki, hogy a működési idő az optimális legyen meg minden. Vele együtt voltunk ugye a Quality csapatban, és akkor utána, amikor elkezdtem ezt a Reader's Digest-es történetet, meg utána eladtuk más kiadóknak is ezt a programot, akkor az Zoli is benne volt abban a cégben, amit csináltunk. Tehát és az nagyon jól ment ez a cég egyébként ilyen 93-94-be, ahhoz képest, tehát hogy egyetemista voltam még, meg ők is fiatalok, minden ment, és aztán az egy kicsit lejjebb csengett, akkor ő fogta, és akkor kiment a barátnőjével Amerikába, és ott egész sokat el voltak. Aztán valamiért, nem tudom, nem kapott zöld kártyát, nem tudom, és akkor hazajöttek, akkor már másik felesége volt. Én 23 év, tehát én elvégeztem az egyetemet, elmentem dolgozni ez a céghez, és most itt dolgozom 23 éve. Tehát én nekem elég stabil életem van így ebbe de legalább azt csinálom, amit szeretek. A Quality maga az már úgy jött létre, az kifejezetten ilyen demo csapatnak jött létre, akkor már ez úgy láttuk, hogy vannak ilyenek, csináljunk demo csapatot, azért megtartottuk benne mivel akkor, hát hülyén hangzik, de viszonylag menők voltunk, ezért úgy szerettek volna csatlakozni srácok, mint például a FBI crewból Mr. Wax, voltam nála többször, akkor abban maradtunk, hogy ugye ők intézik a swappelés részt, tehát mi azzal már nem akartunk foglalkozni, mi már csak a demókkal akartunk foglalkozni, és akkor mi meg csinálunk tök jó demókat, meg hogyha kell, akkor intrókat a importok elé. És nem is tudom, nem csináltunk azért olyan sok demót, tehát ez se tartott évekig. Tehát ezek nem hosszú életű dolgok voltak, de azért viszonylag akkor elég jókat csináltunk már. Csinált ugye a Sátán is, akkor már Burton volt, ugye, mert szeretett snowboardozni, és ugye Burton snowboardja volt, és akkor mert a Sátán az olyan necces volt, ugye, mint a Zolinak is, ugye a TSS 1956, azért azt, ha belegondolsz, ez volt neki a hívószava a 80-as években, nem volt annyira jó még akkor, és egyébként ez az egész 3 betűs dolgok, ezek abból jönnek a konzolokon, ugye, amikor elértél egy jó kis high score-t valahol, ez egy galagán, és akkor beírtad, hogy HIC, akkor látták, hogy ott a high score-ban benne vagyok, a 8. helyen, mondjuk az már milyen menő volt. De ugye innen, és akkor mindenkinek ilyen 3 betűs neve volt. De ez így változott. Tehát a Sátán is először volt a The Sátán, TST alapon, aztán volt ugye a Burton, és utána meg most ugye Loudness néven van neki egy kis cége. Ez onnét evolválódott, hogy ugye megcsinálta azt a zene rutint, amit mondtam még C64-re, és aztán azt ő továbbfejlesztette, tehát utána csinált erre egy kis céget ki Németországban, és több játékhoz szereztek zenét, meg ilyenek. Tehát így kialakult ugye már úgy addigra, mire a Quality létrejött, addigra már így tök jól tudtunk együtt dolgozni, és akkor megvoltak ezek a szerepek. Tehát például, hogy
zenéket, az például az András zenerutinjával írja a Hayes, ugye, aki egyébként szintén egy német srác volt, az András barátja kin. És akkor mindig ő írta a zenéket, elküldte, és akkor csináljunk valamelyik demóba tegyük be, vagy bármi, és akkor így nem kellett már azt csinálni, mint régen, hogy ilyen Jero Entel, meg Rob Hubbard zenéket kirippelni valami helyről, és akkor úgy berakni a demóba, hogy legyen valami hang. Tehát ez is tök jó volt. Úgyhogy ezt csináltuk. Igazából a Quality-ben úgy volt, ott már mindenki dolgozott, és akkor tehát ott én sem vagyok benne mindenben, amit a Quality csinált. Tehát van egy csomó dolog, amiről én nem semmi közöm hozzá, de ugye abba a csapatba. Tehát ott már eljutottunk azért, az egy szerintem magasabb szint volt ilyen módon, hogy ott már így diverzifikálva voltak ezek a dolgok, és nem feltétlen volt az, mint a korábbiaknál, hogy mindig ilyen egyemberes. Tehát, hogy egy ember, az egész Hik meg a demót azt én csináltam egyedül. Tehát a néhány zenét azt így kirippeltem, de volt például zene, amit én írtam bele, meg az összes grafikát én csináltam mindent. Tehát ennek a korszaknak vége volt, és akkor jött ez a kicsit profibb dolog, mert mi is úgy éreztük, hogy ezt azért profibban kéne csinálni, csak aztán ugye fölnőttünk, érettség, és már nem más dolgokra kellett koncentrálni. És akkor így aztán vitték tovább. Én úgy tudom egyébként a Quality azután, hogy én kiváltam belőle, utána még ment tovább évekig. De nem tudom, hogy meddig, meg hogy. Még talán a Jean is benne volt, nem tudom, hogy volt. Úgyhogy aztán már nem követtem akkor ezeket a dolgokat. A nyugaton milyen sikerrel terjedtek a demók, azt nem tudom. Az András nyilván ugye ő vitte ki, tehát ő ott helyben nem tudom, hogy tudta terjeszteni, vagy nem terjeszteni, meg ugye voltak a levelező partnerek, nem csak az András, hanem már többen, akiktől ugye jöttek az anyagok, cserében mi mindig küldtünk vissza, tehát ez mindig ilyen cserebere alapon ment, és akkor így azért terjedtek, hát nem lettünk sose olyan nagy csapat, mint némelyik, tehát ugye főleg a skandinávok voltak nagyon jók egyébként ebbe, de azért figyelj, hogyha most beírod a C64-es repozitorikba valahol, hogy mega demo, vagy valami, vagy factory demo, akkor azért kidobja. Tehát azért ott vannak az adatbázisokban valahol. Ugye én is egész meglepődtem, hogy ott ezekben a C64-es adatbázisokban így benne vagyok, mint kóder, meg mint kompózer, mindenféle. Úgyhogy ezek olyan érdekes dolgok voltak. Nagyon sokáig nem foglalkoztam vele, ezt így egy 10 éve, vagy 8-10 éve vettem észre. És úgy valahogy úgy jól esik. De hát annyian vannak, tehát nem egy olyan nagyon különleges dolognak tartom, de azért én is ott vagyok legalább. Valamennyi, egy picike kis szeletet hozzáraktam.